Gyakran szoktuk mondani, hogy valamire nincs időnk. De mi van, ha nem az időhiány a probléma, hanem az energiahiány? Lehet, hogy nem több időre van szükséged, hanem több életenergiára. A mai vendégem Egri András, aki egy olyan rendszert alkotott meg, amely képes láthatóvá tenni azt, hogy neked most mennyi életenergiád van, hol folyik ez el, és hogyan töltheted vissza. Számomra ez a rendszer egy paradigmaváltás volt, könnyen lehet, hogy számodra is az lesz. Ha ez életed első Karizma podcastje, akkor örülök, hogy itt vagy, érezd magad jól velünk. Ha ez már nem az első, és inspirálnak ezek a beszélgetések, akkor ránéznél, hogy feliratkoztál-e már a YouTube csatornánkra. Így tudod legegyszerűbben kifejezni, hogy értékesnek találod a munkánkat. Köszönöm szépen a Karizma Podcast teljes csapata nevében. András, most, hogy így rád nézek, ezt a hallgatóink kedvéért is mondom, hogy legalább szerintem 10 évet letagadhatnál a korodból, úgyhogy mai beszélgetés arról is fog szólni, hogy megfejtjük majd a titkodat, hogy tudtad ezt elérni. Örülök, hogy itt vagy velünk. Én is örülök. Ez az életenergia, rendszer vagy módszertan. Mielőtt elmondod, hogy ez pontosan micsoda és hogyan épül fel, az érdekelne, hogy hogyan működik ez, mi ennek az előnye, hogy tudnád ezt egy mondatban összefoglalni nekünk? Talán valami olyasmi, hogy van egy olyan nem jól meghatározható, mindenféle hagyomány, mindenféle nép valahogy megpróbálta meghatározni, hogy mit jelent az életenergia, ami valójában minket életbe tart. Van egy ilyen dolog, amivel gazdálkodunk, és az különböző módon ezt az egész életenergiát, amit tulajdonképp mondjuk, hogy a születésünktől világos, hogy így van egy élővé válunk, aztán amikor majd meghalunk, akkor majd nem. És a kettő között van egy csomó energia, amit felhasználunk. Ezeket tároljuk, ezeket az energiákat, hogyha úgy tetszik, különböző ilyen tartályokban, és ezeknek a menedzsmentje valójában a feladatunk. Az én, nem tudom, az utóbbi mondjuk pár évemnek a legfontosabb feladata, hogy ennek az energiának a menedzsmentjének a szabályait megpróbálja megismerni egyébként, és másokkal is megismertetni. Ez egy modell valójában. Hogyan jöttél rá erre a modellre? Hogyan dolgoztad ezt ki? Sok impulzus volt, ami arra vezetett végül is, hogy ezzel kezdtem el foglalkozni. Az egyik az, hogy ha például valaki egy sportkarriert szeretne csinálni, amikor edzősködöm, és mondjuk van egy tanítvány, akit el szeretnék jutatni egyik állapotból egy másikba, akkor világos, hogy az erőforrásokat kell menedzselni. És annak a logikája, hogy valamelyik erőforrás csak a másiknak a terhére tudunk csinálni, a sportban nagyon jó kijön. Példa. Tehát nem tudok, egyszerre valaki nem lehet maratoni futó és erőemelő. Tehát, hogy valahol lehet ennek különböző kombináció, hogy akkor egy kicsit állóképes és még egy kicsit erős is, de hogy ennek ilyen szélsőségnek valaminek a terhére csinálunk. És az életünknek különböző életterületei vannak, és ott is valaminek a terhére csinálunk. Ma nekem úgy tűnik, hogy van egy olyan, mintha lenne olyan ígéret, hogy mindent lehet kitűnően csinálni. A médiából érkeznek azok a nem tudom én, szuper gazdag emberek, akik közben nagyon családosak, és nagyon figyelnek a fizikumukra, és egyébként meg jótékonykodnak, és hogy egy eszembe szokott jutni mondjuk az üzletasszony, aki elmondja, hogy ő neki nem tudom én, hogy épített egy milliárdos vállalkozás, de közben ő sokat főz a gyerekeknek, és nem tudom, és magam elé képzelek egy háziasszonyt, aki egy jobb kézzel, nem tudom én, laptopon ír éppen egy e-mailt, és bal lábbal megkavarja a rántást, tehát hogy ezek szerintem nincsenek. De nagyon sok olyan ilyen hamis szerepmodell van, ami azt mondja, hogy mindent lehet. És szerintem ez nem így van, hanem ezt egy értelmesen vagy bölcsen kell beosztani azt az energiát, ami a rendelkezésünkre, amit valahonnan kaptunk, egy ideig nálunk van, aztán elfogy a végére. Ezt beosztással érdemes csinálni. Hogyan tudjuk beosztani ezt a bizonyos életenergiát, ami mindannyiunknál rendelkezésre áll? Milyen rendszer szerint tudjuk ezt menedzselni? Tulajdonképpen ezt ilyen erőforrás menedzsmentnek szoktam hívni, mert arról van szó, hogy ezt az energiát, ezt különböző erőforrás ilyen helyzetekben, ilyen kapacitásokban tároljuk voltak éppen. És azt menedzseljük, hogy melyik erőforrás fogjuk éppen felhasználni. És ez részben azért jött, mert nagyon sok ilyen nemzetközi vállalatnál engem is fölkértek időmenedzsment képzésre, ezt sose csináltam, mert ezt én egy marhasságnak tartottam mindig, és azt gondoltam, hogy az időmenedzsment már maga az időmenedzsment képzés az arról szól, hogy hatékonyabban tudjunk még több mindent csinálni, mi világos, hogy ez nem lehet értelmes cél, hiszen már így is túl sok mindent csináltunk. Attól nem fog megjavulni az életünk, hogy ilyen kis pici időszeleteket még jó kihasználunk valamire. Egyébként volt egy ilyen vezetőm, aki ezt csinálta, és az teljes őrületbe fordult a végén. És akkor jött a nagy tételmondat, hogy időd volna rá, csak energiád nincsen. Tehát nagyon sok mindent szeretnék megcsinálni az életbe, és azt gondoljuk, hogy ha lenne rá időm, ez természetesen nem időkérdése. Ha én hazérek este 8-kor egy fárasztó munkanap után, akkor időm lenne 20 percet edzeni, csak energiám nincsen rá. De ez megjelenik a szociális helyzetben is, amikor valaki azt mondja, nincs 5 percet, hogy fölhívjál, 5 percnyi időm van, 5 percnyi energiám, hogy az egész szociális
energiát elhasználva, vagy fölvegyem a kapcsolatot, köszöntselek, megbeszéljünk valamit, letegyem, annyi már nem biztos, hogy van. Azt mondtad, hogy itt valójában az erőforrásokat menedzseljük. Mik azok a területek, vagy ha jól tudom, akkor te tartályoknak hívod ezeket? Igen, mert a kapacitást ez fejezi ki a legjobban. Igen. Melyik az első tartály, ahova tudunk erőforrást csoportosítani? Az egész, ahogy elindult, arra rájöttem, az első tartály az a mi fizikai, biológiai valóságunk. Tehát ott is erőforrásaink vannak. Én kitűzhetek egy célt, hogyha nincs meg hozzá az erőm, vagy valamilyen képességem, akkor az nem fog sikerülni, mert az erőforrásom hiányozni fog hozzá. És hát muszáj elmondom, hogy ez hogy jöttem rá, hogy egy ismerősöm fölhívott egy házaspárnak a hölgy tagja, hogy átjönnék-e segíteni, mert föl kéne tenni egy dobozt a polcnak a tetejére. És kérdeztem, de hát ott a férjed, hát ő is föl tudná tenni, és azt mondja, nem, neki fáj a háta, és egyébként is hát ő ezt nem tudja megcsinálni. És akkor arra jöttem rá, hogy ha egyszerűen van egy csomó dolog, amihez ezzel rendelkezned kell, hogy meg tud csinálni. És hát ugye ilyenkor előszokott jönni, hogy mi van azzal, akinek mondjuk gyárilag nem jó. Azért az tartom, mondjuk lehet, hogy mozgássérültnek született, vagy valami ilyesmi, de hát ott is, ha megnézzük, ahogyha mozgássérülteket sorrendbe rakjuk, akkor ott is van olyan, aki többet hoz ki ugyanabból a mozgássérültségből, mint aki más. Volt egy ügyfelem, aki nem hogy látássérült, teljesen vak volt, és vele egyébként úgy beszélgettünk, hogy én is föltettem egy ilyen szemfedőt, és leültem a saját kanapémra, és telefonon beszélgettünk. És azzal, hogy én is egy érzéket elvontam, egy kicsit könnyebben tudtam ráhangolódni. És ő nagyon elhanyagolta a fizikumát, és azzal indokolta, hogy hát de neki rosszabb, mert neki egy képessége hiányzik. És azt mondtam, hogy ez teljesen érdektelen abból a szempontból, hiszen rengeteg vaksportoló, rengeteg mindent csinál. Egyébként megbeszéltük, hogy ez nem ok arra, hogy ő túlsúlyos legyen, ezt nem mondhatja. Egyébként érdekes, hogy a kiválasztásnak, amikor végül is engem ő kiválasztott, mert ő megversenyeztette, hogy kivel fog ő konzultálni, ez volt az alapja, és azt mondtam, hogy én értem, hogy ő vak, de engem az ügy szempontjából egyáltalán nem érdekel. Honnan lehet tudni, hogy valaki jó fizikai állapotban van, vagy hogy ez a bizonyos tartálya, ez optimális szinten van? Most valaki hallgat minket, akkor mi az, ami alapján be tudja ezt lőni saját magánál? Itt egy végtelen hosszú beszélgetés kezdünk, hogy milyen markereket nézzünk ahhoz, hogy valaki milyen fizikai állapotban van. Mi a 3 legfontosabb marker szerint? Van egy, ami nagyon nehezen meghatározható, és itt visszatérek oda, hogy maga az életenergia is nehezen meghatározható. Ez egy olyasmi, amit nem nagyon tudunk jól definiálni, nem nagyon lehet jól mérni, nincs mértékegysége, nincs egy ilyen stabil valami, hogy akkor hány kilózsul, nem tudom én. De mindenki valahogy érzi egyrészt a sajátját is, és érzi a másikét is. Tehát valami arra jöttem rá, hogy akárcsak ahogy az érzéseinket is végül is érezzük. Nem biztos, hogy tudatosítjuk, hogy érezzük, de érezzük, hogy azt is, hogy mi mit érzünk, és azt is, hogy más mit érez. Úgy ezt is, hogy kiben mennyi ilyen típusú energia van, ezt is nagyon jól lehet érezni. Egyébként onnan gondolom, hogy ez egy ilyen érzékelhető, de nem mérhető dolog, hogy például állatok nagyon jól érzékelik. Tehát például van egy ilyen lovas terapeuta ismerősöm, aki azzal foglalkozik, hogy mindenféle lovakkal, és lovak teljesen jól érzik, hogy kiben mi van benne. Voltam nála, és így kellett vezetni a lovat, és így megyek, és egyszer csak elkezdtem azon aggódni, hogy úristen, hogyha ez megáll ez a ló, akkor mi a fenét fog csinálni. És akkor abban a pillanatban meg is feszült ez a kantárszár. Tehát, hogy ezt nem néztem hátra, teljesen rezonált arra, milyen vagyok. De mi is volt a kérdés? Az volt a kérdés, hogy honnan tudjuk. Az van, hogy szerintem van egy ilyen, én úgy hívom, hogy genetikai potenciál, és annak valahány százalékát érdemes kihasználni. És mindig az, hogy akkor biztos a 100 a legjobb. Nem, azt gondolom, hogy valamiféle optimuma van ennek a dolognak. Mert ugye az egyik logika ebben a tartály elméletben, hogy mindegyiket csak a másiknak a terhére fogjuk tudni csinálni. Tehát én fölfejleszthetem, hogy csak ezzel foglalkozom, akkor el fogom hanyagolni egy csomó más életfeladatomat. Tehát ha mondjuk ilyen sportoló szeretnék lenni, akkor lehet, hogy a fizikai tartályomat nagyon magas szintre megtöltöm, de lehet, hogy egyéb tartályokba kevesebb erőforrás jut. Abszolút, például biztos, hogy sokkal nehezebb lesz az én szociális helyzetemet jól csinálni, biztos, hogy a barátságaim, párkapcsolataim valaminek a terhére fog, ez egyébként élsportok ezzel sokat küzdködnek. Csomó minden mást fog ezzel sérteni. Én azt hiszem, hogy ez egy ilyen optimumon felüli dolog, és arra nem érdemes talán rámenni. Egyébként megint csak egy olyan világban vagyunk, ahol mindig a maximumot preferálják az optimummal szemben, de ez marhaság. Tehát, hogy ez olyan, mint hogy a legjobbak a biológiai példák, a vércukor is, az nem az a jó, hogyha nagyon alacsony, meg ha nagyon magas, hogyha abban a tartományban van, hogy neki lennie kell. Mik azok a legegyszerűbb dolgok, amit tehetünk azért, hogy ebbe a fizikai tartályba optimális legyen a szintünk? Azon gondolkodom, hogyha mindegyik tartának az, hogy mi az, ami tölti, és mi az, ami csökkenti, belemennék, akkor nagyon-nagyon hosszú lenne, mert egyébként most volt egy nagyvállalat, ahol ezt végigcsináltam, ahol volt egy nap, ami az általános szabályokra vonatkozott, és 6 külön nap a 6 tartályra. És nem végeztünk szinte soha nap végére, hogy ez hogy nézett ki. Ilyen őrületes általánosságokat tudok mondani.
ami arra vonatkozik, hogy az optimális terhelést biztosítsuk a szervezetünk, ami szerintem nem így van, az optimális kaját, meg nem tudom én, hidratáltságot, alvást, mindenféle dolgot lehetne mondani. Azt hiszem, hogy itt érdemes elmondani, hogy ennek az egésznek az a lényege, hogy a tartályokat nézhetjük így egyedileg, hogy mit tölti, mit csökkenti, de az a lényeg, hogy ezek között van ezek összefüggenek. Például egy kocsinál, hogy az egyik tartályt föltöltöm a hűtővizet, vagy föltöltöm az olajat, mind a kettőt külön is föl kell tölteni, de mind a kettőnek magas szinten kell lennie. Tehát, hogyha az egyik nem jó, akkor a másikat le fogja meríteni. És itt is így van. A fizikai tartályhoz, hogy szerintem a fizikai vagy ilyen biológiai létezésnek az optimumához kéne menni, ami a civilizált életünkkel nagyon ellentmondásos. Tehát, hogy így föl kéne venni ilyen nehéz tárgyakat, arrébb cipelni, lerakni, aztán ezt megismételni. A képzésemben nagyon sokaktól kérdezem, hogy van-e valakinek földműves őse, vagy esetleg még apja, anyja, netán nagyszülők, akikre így emlékezik, és emlékeznek, azok általában elég erős emberek voltak, tök jó fogóerejük volt. Van egy ilyen kutatás, hogy aki, nem tudom, 50 évvel ezelőtt egy 60-as nő, aki mondjuk a kertbe dolgozott, annak nagyobb volt a fogóereje, mint ma egy 20-as férfinak. Ezt én szoktam mondani a tanítványomnak, hogy ha a nagyanyád lenyomna a szkanderbe, akkor baj van. Tehát, hogy ez például az optimum alatt van. Mi beszélgettünk már korábban, és mint azt mondtad volna, hogy egy felnőtt embernek igazából el kéne tudnia cipelnie a testsúlyának a felét 1 kilométeren keresztül, mint vannak ilyen mindenféle... Meg is lepődtem. Igen, de ez nem olyan, ha belegondolunk, akkor ez ilyen nagyon nehéznek tűnik így első körbe, és nem tudom, én beveszek 2x25 kilót a két kezembe, és elcipelem 1 kilométer, ez egyébként nem egy könnyű feladat. De hát ha belegondolok, hogyha mondjuk elmegyünk kirándulni, hogy mi értelme van ezzel magunkat kínozni, hát például azért, mert mondjuk egy kirándulásnál ez nem régiben történt, elmentünk egyébként Mészkőhegy volt, ezért ilyen nagyon göröngyös talaj volt, és eszembe jutott, hogy itt valaki kitöri a bokáját, mondjuk a kislányom, aki mondjuk 55 kiló, és én leszeretném vinni a hegyről, mert teljesen kitört a bokáját, akkor mondjuk most 3 kilométert kéne vinnem a testsúlyomnak a felét könnyedén. Egyébként ezt nyilván megcsinálnám, de az egy milyen szörnyű érzés lehet, hogyha itt van egy cél, amit meg szeretnék csinálni, és erre én fizikailag nincs elég erőforrásom ahhoz, hogy megcsináljam, nincs elég biológiai. Nem tudom föltenni a polcra, és ezért föl kell hívnom valakit, hogy föltegyem a polcra. Fizikai tartály, ez az első tartályunk, talán ez a legegyértelműbb számomra. Menjünk tovább, mi a második tartály, ahova tehetünk erőforrásokat? Azok az értelmi erőforrásaink, a gondolatvilágunk, amit ugyancsak mi azzal okosodhatunk, meg búdulhatunk, és most ne fogom egyszerűen, nem akarom nagyon körbeírni. Ráadásul azt gondolom, hogy megy előre az életünk, ahhoz évről évre nekünk, ahogy az életünk egyre komplexebbé válik, úgy nekünk is egyre komplexebbé kell válni. Nem csak differenciáltabbá, hanem így, hogy ténylegesen így megértsük azt a világot, ami körülöttünk van. Ezért, ha például én pont ugyanolyan okos vagyok, mint egy éve, akkor relatíve butultam egy kicsit, hiszen pontos ugyanazokat gondolom, mint egy éve. Miközben, ahogy megyek előre évről évre, ezt így megértjük, amikor mondjuk 8 évesről 9 éves leszek, hogy mennyit kell okosodni, de mondjuk 58-ról 59-re is érdemes egyébként előrefele menni. Ez az értelmi tart, ez azt jelenti, hogy van elég erőforrásom, át tudom-e gondolni, meg tudom-e érteni ezt a dolgot. Ez egyébként ez is egy olyan dolog, hogy van egy gyári beállításunk, valamilyen értelmi képességgel születünk, és akkor abból hozhatunk ki annyit, amennyit mi kihozunk. Egyébként szerintem ott van egy tartomány, amit javíthatunk. Tehát én azt gondolom, aztán majd remélem, hogy majd nem tudom, én kommentben valaki megír, hogy így van-e, hogy a gyári intelligenciánkat azt mi rombolhatjuk is, meg egy kicsit építhetünk is rajta. Tehát az egy tartomány, nem olyan, hogy nekem nem tudom, én 110-es az IQ-m, akkor nekem 90 és 130 között fog mozogni az IQ-m, attól függ, hogy élek. Mindenféle dolgot csináltok, hogy végleg elbutuljak. Vannak olyan dolgok, amik a 6 tartályt egyszerre gyorsan tudják meríteni, azokat érdemes elkerülni. Erre majd külön kíváncsi leszek. Okay. De akkor nézzük még a következő tartályt. Ugye volt egy fizikai tartályunk, van egy értelmi erőforrásaink vannak, érzelmi erőforrásaink vannak. És a harmadik az érzelmi, így igen. van. Az is egy olyan dolog, hogy ezt is nagyon nehezen tudom megfogalmazni, ez egy ilyen pszichés képesség, ahol erőforrásaink vannak, hogy dolgokat megcsináljunk, hogy például az életnek a nehézségein van elegendő érzelmi tartalékunk ahhoz, hogy azon végig menjünk. És ez is olyan dolog, ami szerintem megtakarítható és későbbi nehéz helyzetekben felhasználható és elpazarolható. Tehát, hogy nem tudom én, egy ügyfelem, aki az 50-es évben most elvált, és nagyon nehezen dolgozza ezt, valamit egyébként teljesen természetes, de érzékelem rajta, hogy kevés az érzelmi erőforrása arra, hogy az egészet jól földolgozza, és valószínűleg fölfogja meg, és csak hosszabb ideig tart, mint másnak, de lehet érezni, hogy most gyűjti össze azokat az érzelmi energiákat, amivel egy ilyen nehéz helyzeten végig lehet menni. Ezt tulajdonképpen azt gondolom, hogy az élet viteléhez szükséges összes érzelmi kapacitás. Hogy lehet ebbe a tartályba tölteni? Ami nagyon lemeríti, azok nyilvánvalóan a feldolgozatlanságok, traumák, rossz sémák, mindenféle dolog, amivel pszichológusok foglalkoznak, és az, ami a tartályt így befoltozza, tehát ezek ilyen régi sebbek, amikkel érdemes foglalkozni. Ugye ezt én még most is napi szinten csiszolom, és nagyon sok ügyféllel tesztelem, és nem tudok rá egyenesen ezért válaszolni, hanem csak ilyen az eddigi válaszokat tudom elmondani.
alapjában véve úgy tűnt, hogy a jó emberi kapcsolatok töltik, a rosszak merítik, ha nagyon-nagyon le akarom egyszerűsíteni. És akkor ennyi. A rossz alatt az is érted, ami múltbeli rossz kapcsolat volt, ahol én rossz kapcsolati mintákat tanultam mondjuk. És ami ugye, hogy kapcsolatba sérülünk, úgy kapcsolatba gyógyulunk, úgy tűnik, hogy a jó kapcsolatok pedig nagyon-nagyon töltik ezt a dolgot. Ez vonatkozik az önmagammal való kapcsolatra is. Tehát ha magammal rosszba vagyok, akkor ez egy folyamatos energiavesztés lesz. Én szerintem nem lehet úgy élni, hogy az ember folyamatosan fölpofozza magát mindenféle dologért. Azt be kell gyógyítani, mert ott mindig el fog folyni energia, és nem tudom a többiből föltölteni. Tehát ha itt elfolyik, akkor én hiába leszek nagyon sportos, meg vagy önnek további tartalék, és lehet nagyon sok pénzem és óriási hírnevem, ez nem fog segíteni. Most az ugrik be, hogy nekem van egy perfekcionista érrészem, mert szándékosan nem mondom azt, hogy én perfekcionista vagyok, hanem vannak dolgok, amiben magasra teszem tudok úgy viselkedni, és magasra teszem a lécet, és tudom azt, hogy olyankor sokszor olyan magas szintet várok el magamtól, amit rajtam kívül senki más. Megugorhatatlanul. Igen, és az át tud menni önbántásba. Tehát valójában olyankor már magamat bántom, és lehet, hogy az hajt belül, hogy még jobb legyen ilyen és olyan fantasztikus, de a nap végén ez engem érzelmileg le tud meríteni. Jelentősen. És pont pár napja fogalmaztam meg azt magamnak, ilyen nagyon erősen, hogy elég az önbántásból. Tehát van, amikor ténylegesen van értelme, hogy egy magas szintre törekszem, de van, amikor már teljesen indokolatlan és értelmetlen, és az már csak önbántás, és most téged így hallgatva, akkor az jött, hogy én ilyenkor valószínűleg merítem az érzelmi tartályomat. Ott sok energiát veszítesz szerintem, igen. Ezt egyébként én is erre hajlamos vagyok, de sok ügyfelemnek mondom, aki így valamit nagyon tökéletesre akar csinálni, hogy a maximalista is, meg a perfekcionista is a végén elég sok mindent veszít. A maximalista is, mert sosincs maximum, nincs legjobb. És erre is véletlenül jöttem rá, amikor egy társasággal egyszer így vendéglőt kerestünk, és már késő volt, egyébként ez Spanyolország volt, és akkor melyik lesz a legjobb alvendéglő, és amikor maximalizálni akkor, hogy melyikbe megyünk, a végén addig tökölünk, amíg bezárt, először is egy csomó, és aztán végül leültünk valahova, de és úgy ott veszítem mindent, hogy azt az érzést, hogy a legjobb helyre mentünk, azt nem fogja tudni megélni, hiszen végül lesz egy olyan, hogy nem lehetette volna esetleg még egy picit többet ennél. Úgyhogy a végén mindent elveszítünk, ezért a tökéletesnél kevésbé jó, de elfogadható megoldások. Itt is van egy optimum, tehát hogyha már éppen hogy jó, akkor már onnan többet azt nem csináljuk. Igen. Sportban egyébként ez fontos, mert hogy ugye maximum gyakorlatot kell csinálni, vagy sem, és az a válasz, hogy nem. Ezzel a fiammal szoktam sokat vitatkozni. Szerintem a több az jobb, de ugye 20 évesen ez logikus, hogy ezt gondolja. És mondtam, hogy nem, az optimális terhelést kell csinálni, túl lehet csinálni. Túl nagy gyulladást csinálsz az izomzatodban, túl edzés van alapjában véve. És az nem az, mint amikor direkt szándékosan egy kicsit túlterhelünk, hogy adaptálódjunk, az csak egyszerűen túledzés. Nem, a több az nem jobb. Akkor eddig 3 tartályt néztünk meg, a fizikai tartályt, az értelmi tartályt, az érzelmit. Úgy van. Mi a következő? A szociális tartály, az emberi erőforrásaim. Ez nem olyan értelemben, hogy egy nagyvált emberi erőforrásnak tekint egy embert, hanem az, hogy milyen erőforrásokat merítek az én szociális helyzeteimből. És ott valahogy úgy kell elképzelni, hogy, és ez persze ilyen egocentrikusnak tűnik, de hát végül is igen, tehát hogy van legből az ember saját maga, és ahhoz mérten különböző kapcsolatok. Vannak szoros, meg erős kapcsolatok, és utána, hogy megyünk egyre kijebb, nem tudom, ezek a családok, gyerek, feleség, papa, mama, mindenki, akik nagyon közel vannak, és ahogy megyünk egyre kijebb, egyre távolabb levő emberek, ezek ilyen gyengébb kapcsolatok, és azok is nagyon fontosak, de ott is úgy van, hogy az erőforrásokat, ha nézzük, nekem az lett a tapasztalat, hogy ha ez belülről megy kifelé, tehát az énemből indulok kifelé, akkor működik jól. És hogyha kívülről jön befele, tehát mondjuk ilyen nagyon a tág szociológiából, vagyis egy mondjuk társadalmi helyzetből merítek erőforrást, akkor azt valószínűleg azt is valami másnak a terhére fogom tenni. Először az én részemet kell föltölteni, aztán azzal fogok tudni a többieknek adni, akik körülöttem vannak, és itt tovább. Nekem speciál a társadalmi szinten nem jut elég energia. Egyszer olvastam, hogy ez talán Füstmilán, de erre nem mernék megesküdni, ahol az volt, hogyha valami nagyon társadalomjobbító szuper ötleted van, akkor zárkózz be és várd meg, amíg elmúlik, és foglalkozz csak a saját dolgoddal. Azt viszont gondolom, hogy az emberi kapcsolatomban azt tudom beletenni, ami én magam vagyok, tehát hogy ez nem egy önzés önmagában, nem önzés, hogy én a saját magam szeretnék nagyon klasszul lenni, mert ugye amit nem birtokolok, azt nem tudom odaadni senkinek. Ha én nem vagyok jól, akkor nem fog tudni igazán jó viszonyt kialakítani, mit tudom, a gyerekeimben vagy a feleségemmel. Tehát ezt a tartályt úgy érdemes menedzselnünk, hogy belülről haladjunk kifelé. Igen. Tehát pontosan gondoljuk át, most konkretizálom, ugye nagyon sok embernek van egy ilyen félelme, hogy ha én ezt meg azt csinálom, akkor mit fognak szólni mások? Ami bennem is gyakran fölmerül, 5. éve készítem a Karizma podcastet, rengeteg kommentet kapok, a többségük hála Istennek pozitív, de bizony azért vannak negatív kommentek, és most ha belülről haladok kifelé, akkor én úgy kezelem helyesen ezt a tartályt, hogy
legkevésbé foglalkozok ismeretlen emberek kommentjeivel, akik lehet, hogy épp frusztráltan ébredtek föl, és csak egyszerűen rámöntik ki tudja, mi a bármilyüket. Így van, mi történt fel, amivel ez beleönti a mérgét ebbe a dologba. Tehát gyakorlatilag visszajelzés és kritika között nagyon fontos különbséget tennünk, hogy ez kitől érkezik. Igen, például fontos embere számunkra. Tehát, hogyha a gyerekem szól, akkor arra odafigyelek, hogyha valaki más szól, akkor nem biztos, hogy olyan rettenetesen oda kell figyelni, mert az is rengeteg energiát viszel. Kifele figyelni és nézni, hogy ki mit szól, ez nem egy ilyen általános ízé, hogy mindent teljesen hagyjunk figyelmen kívül, de az, hogy azt látom viszont, hogy micsoda őrületes energiákat veszítenek emberek azzal, hogy erre túlzottan figyelnek, egyébként elvonja magától a tevékenységtől a figyelmet. Tehát az van, hogy én nekem, és ezt mondjuk versenyzőknél látom, tehát hogyha ott ugyanaz is egy visszajelzés, hogy mi az eredmény, és mindig kérem, hogy az eredményen ne foglalkozzanak. A folyamattal foglalkoznak, nem mindegy az eredmény. Az eredmény ez egy következmény lesz, és minél több energiát áldozok arra, hogy a majd bekövetkező eredményre figyeljek, akkor a közben vezető úttól vonom el az energiát. Magyarul hogyan kell versenyezni, vagy ilyet csinálni? Én beleteszem a legjobbamat, az annyi, amennyi. Lesz, ami lesz. Embereknek tetszeni fog, másik résznek az emberek nem fog tetszeni. Mondjuk célul tűzünk, hogy mindenkinek tetszen, akkor nagyon hamar ilyen karakterdefektusokat lehet csinálni, akkor megpróbálok megfelelni mindenkinek. Nekem a képzéseknél azok a képzések sikerülnek jól, amikor teljesen figyelmen kívül tudom hagyni, és ezt tudom, furán hangzik, hogy ilyen szélsőséget mondok, de alapjában nem érdekel, hogy mit szólnak hozzá. Mert hogyha bármilyen is, nem tudok mást mondani, mint ami a meggyőződésem. Nem szeretnék úgy beszélni, hogy az neki tetszen, mert nem tudok. Ezt tudom mondani, ezt el tudom tenni az asztal felé, majd ő onnan vagy elveszi, vagy nem veszi el, de nem szeretnék átmenni, és azt mondom, hogy ezt most már tedd meg. Hanem az van, hogy gyerekek, ez a legjobb, ezt beleraktam, ez ennyi amennyi, és hogyha bárhogy nézel rám, nem lesz sokkal jobb. Tehát, hogy ennyi van benne. A Karizma Podcast készítése mellett én karizmatikus előadó képzéseket is tartok, tehát segítek sokszor vezetőknek, vállalkozóknak, hogy tudnak magabiztosabban előadni, és nagyon sok mindent sikerült már átadnom az elmúlt 10 év alatt, de egy kulcs gondolatom mindig az, hogy ne akarj megfelelni a közönségnek. Tehát minél többen vannak, ott ül előtted 100 ember, 100 embernek megfelelni, hát az kész öngyilkosság. No way, nem lehet. Tehát készülj föl nyilván az előadásodra, ismerd meg őket, tehát tudd, hogy a témában nekik vajon mik a kérdéseik, mik a félelmeik, hogyan tudsz nekik értéket adni. Tehát ez nagyon fontos, és fontos, hogy a végén ők mondják azt, hogy ez tényleg értékes volt, tehát ezért kell felkészülni belőlük, és onnantól kezdve gyakorold be, higgy magadban, higgy abban, hogy az értékes, és ez alapján állj ki és adj elő. És ne akarj megfelelni, mert az úgyse fog menni. Akkor magaddal vagy elfoglalva. Igen. Egyébként az érdekes, hogy megfelelni ez adott esetben azt hiszem, hogy a saját elvárásunkra is vonatkozik ez az elszakadás, hogy a sajátunkat is egy kicsit háttérbe kell tenni, mert én is szeretnék valami nagyon fantasztikusat mondani, és akkor ez legyen világegyenlet megmagyarázása, de ez lehet, hogy egy kicsit sok, és akkor csak annyit kell mondani, amit éppen tudok mondani. Ugye nyugtattalak is a beszélgetés elején, itt minden vendégemet szoktam, hogy szükség is volt rá. Pont azt fogod elmondani, amire itt szükség van, és nem mindent, hanem pont azt, amit kijön belőled, az lesz úgy. Az jó, meg 2 napja a jegyzeteket gyártuk, hogy pontosan mit kéne beletenni, egyébként ezeket félre raktam, és ez nem lesz meg. Nagyon jó. Ugye a 4. tartálynál járunk, ez a szociális tartály. Erőforrás, de ez a távoli erőforrásokra is vonatkozik. Az is egy erőforrás, hogyha a szomszéd faluban én ismerem a hentest, és ő szól, hogy érkezett friss áru, és menjek át hozzá. Ez egy nagyon gyenge kapcsolat, de nagyon fontos kapcsolat. Ugyanilyen erőforrás, hogy föl tudom hívni az autószerelőt, a körzeti orvos, mit tudom, tehát hogy erőforrásokkal rendelkezem. Ha bajba vagyok, az erőforrás az abból derül, hogy tényleg erőforrás-e, hogyha baj van, tudok-e hozzányúlni. Tudok-e embereket megkérni arra, hogy valami történjen velem? Egyébként a házasság is egy ilyesmi, tehát hogy ott nagyon érdemes azt nézni, hogy erőforrás-e a házasságom. És ha igen, az nem azt jelenti egyébként, hogy az végtelen, nem tudom én, pillangó kergetés a vadvirágos réten, hanem az, hogy amikor bajba vagyok, például tudom erőforrásnak használni, és ha ez egy ilyen, szerintem ez is egy ilyen jó indikátor, és ha igen, az klassz, és fordítva is, tehát ő például tud engem baj esetén erőforrásnak használni, oda tud-e szólni, hogy figyelj, most légy szíves segíteni. Bármiben, lehet, hogy csak meghallgatni kell, mit tudom én, bármi lehet. Az, hogy valaki extrovertált vagy introvertált, az hogyan befolyásolja a szociális tartálynak a szintjét? Nem tudok erre jót válaszolni, mert nehezebb az extrovertáltnak szerintem az élet második felében. Az élet első felében nyilván könnyebb, amikor befele megyünk és mindenféle kapcsolatokat építünk. Az én, nem tudom, mi hitem szerint egyébként is mindegyik részét meg kell tapasztalnunk az életnek, tehát hogyha az élet első felében extrovertált voltam, mert így születtem, akkor a második felében akkor leszek sikeresebb, hogyha a másik oldalt is megtapasztalom, és introvertált leszek, ugyanúgy a férfién, nőjén, most bármire ezt mindenféle polaritásra el lehet mondani.
Én egy nagyon introvertált valaki vagyok, ami furán hangzik, de én ezt tudom, hogy így van, és nem feltétlenül abban jelenik ez meg, hogy most beszélek-e, vagy építek-e szociális viszonyokat, hanem az, hogy honnan nyerek energiát, ez belülről, vagy pedig ilyen külső forrásból. Nekem ez belső, és ez nagyon sok kínlódás volt az élet első felében, és ez nagyon elkezdett fizetni így a 30-as, 40-es évek végén. Tehát, hogy ez így tök kellemes volt. De ez állítólag ez ennek a menete, hogy az élet első felében ennek könnyebb, a másikban ez, vagy pedig fordítva. De abban a szempontból, hogy fontos, szignifikáns és értelemmel bíró kapcsolatokat kell kialakítanunk, abban a szempontból az teljesen mindegy. Ez mindenkire szerintem vonatkozik. Mit gondolsz arról, hogy minél később járunk már az életünkben, 40-50-60-70 éves kor környékén, igaz az, hogy ott már nehezebb barátságokat, szorosabb emberi kapcsolatokat kiépíteni, vagy ez egy tévhit? Mit tapasztalsz? Nehéz, nem tudom, hogy elméletileg így van, de gyakorlatilag így van. Nem tudom, hogy ennek így muszáj lennie, de hogy a gyakorlatban így van, azt tudom. És ezt azért nem válaszolok egyenesen ilyen szempontból, mert nem tudom, hogy ez azért van így, mert mindenki elrontja, vagy azért, mert ennek így is kell lennie. De tény, hogy egyre nehezebb. Tehát ahogy megyünk előrefele az életbe, úgy én azt hiszem, hogy elsősorban azért, mert egyre több elvárásunk lesz, hogyha jól működünk, például egy jól működő kapcsolattal. Simán elnéztem egy bántalmazó kapcsolatot 20 évesen, és föl se fogtam, mondjuk kimondottan párkapcsolati témában, mert sokkal szűkebb érdeklődéssel csináltam, most pedig már sokkal több helyzetnek kell megfelelni. És az, hogy most már egyszerűen, én a magam életében ez úgy nézett ki, hogy nem elvárások lettek, hanem ilyen minimum követelmények. Például az egyenrangúság, meg ilyen marhasságok, ezek így beléptek az életben. Nem szeretném, hogyha valaki fölém kerekedne. Én sem szeretnék már nagyon fölébe kerekedni, hogyha ő maga akarna föltenni, akkor én szólok, hogy ezt létszik, ne csináld, mert hogyha fölteszel egy piedesztre, onnan le fogok esni, de téged sem szeretnék föltenni, hanem csak így maradjunk ilyen egyenrangú viszonyba. Ez egyébként például nem könnyű, tehát szerintem így azért magányosodnak az emberek életkorral előrefele menve, mert hogy megnő azoknak a szempontoknak a száma, amiket így komolyan vesz, hogy mi alapján engedek be valakit az életembe. Te 40 éve, ha jól tudom, sportolsz, jiu-jitsuzol, egy kőkemény küzdősport. Ott ugye, ha jól sejtem, van mester és tanítványa a kapcsolódás, ami számomra egy alá-fölé rendeltségre utalod. Hogyan jön létre az egyenrangúság? Ezen én is szoktam gondolkozni, és azt hiszem, hogy és most pont volt hétvégén egy képzés, olyan nagyon nagy fokozatú mesterektől tanultunk, és az van, hogy van annak egy olyan tisztelete, hogy ezt ő csinálja ennyi idősen. Az nem azt jelenti, hogy az nem feltétlenül azt jelenti, hogy fölöttem van. Az azt jelenti, hogy előttem van egy úton, de az nem jelent értékkülönbséget kettőnk között. Mind a ketten ezen az ösvényen megyünk, hogy ő előttem van, életkorból, gyakorlatból, bármiből kifolyólag, az természetes, azt értem. Az nem azt jelenti, hogy ő nagyobb értékű ember, mint én. És ez vonatkozik azokra a tanulókra, akik bejönnek és fehérövre vizsgáznak, és iszonyan izgulnak, hogy a fehéröves vizsgájuk sikerülni fog-e, ők pontosan ugyanaz az úton vannak, ahol én időben korábban ott voltam, és ilyen értelemben nincs értékkülönbség. Ettől még lehet hierarchikus, és azt mondhatom, és kötelező is, hát ez egy nagyon hierarchikus sport, tehát ott nincs olyan, hogy valaki mond valamit, tehát hogy a rangban fölöttel álló az, amit mond, az úgy van. A fiam volt most az osztálybajnokságon indult, meg mindenféle ezeket a lokális bajnokságon szokott menni, és az egyik meccsét úgy veszítette el, hogy az egyik bírói ítélettel, egyébként tévessel nem értett egyet, és azt kérdezte, így oda ment ő, és azt mondta, hogy de miért? És leléptették. Azt nem lehet megkérdelezni, ne haragudj. És egyébként tökre vezetett, kérdeztem is, ennek mi értelme volt, hiszen most miért fontos az, hogy miért. Itt nincsen, ilyen hierarchiugrás ott nincsen. Bíróval nem vitatkozunk. 4 tartályt néztünk meg eddig, ugye fizikai, értelmi, érzelmi, szociális, mi az 5. tartály? Azt én anyaginak neveztem el, és mindenki ez adta pénzügyit érti, de nem ez mindenféle anyagi erőforrásra vonatkozik. Aha. Van-e asztal, amin nem tudom én le tudjuk tenni a tányírunkat, és meg tudunk-e vacsorázni, hogy mindenféle anyagi erőforrással rendelkezik. És az van, hogyha most eszembe jutott, hogyha én szeretném otthon a motoromnak megcsinálni az olajcserét, de nincsen megfelelő szerszám hozzá, akkor egy anyagi erőforrásom hiányzik. Egyébként az egyik anyagi erőforrást fogom cserélni egy másikra, pénzére elmegyek és veszek egy másikat. A financiális ennek egy komoly része. Az utóbbi nem tudom én hány évben, lehet, hogy ez 50, 100, 150 fogalmam nincs, ez egy nagyon fölértékelődött ez az anyagi erőforrásnak a financiális része, de ettől még az csak egy erőforrás. Tehát, hogy ez önmagában nem cél, ezt akarom csak mondani. Mégis, amikor azt mondom, hogy anyagi, azért sok embernek a pénz jut eszébe, és akkor itt gyorsan meg is kérdezem, hogy ha jól sejtem, akkor itt se a maximalizálás a cél, hanem itt is érdemes egy optimumot megtalálnunk. Mi a tapasztalatod ennek kapcsán? Szerintem ez egy nagyon kulcskérdés, olyan szinten, hogy
mondhatnám azt is, hogy szinte tabu téma szerintem sok embernél a pénz. A szex a másik, de lehet, hogy még erről is fogunk beszélni. Mindjárt sorra kerül az is. De hogy kezdjük a pénzzel, szóval döntsük már el ezt a tabut, hogy mi az optimális szintje az anyagi tartálynak, hogyha most tényleg csak a pénzt nézzük. Van-e ilyen? Szerintem van, és van olyan, hogy elegendő valami, és minden, ami az elegendőn túl van, az már az ördögé. Tehát, hogyha az én lakhatásom, ételem, utazásom, tanulásom, és ez mondjuk a családomra vonatkozik, ez elég jól megvan, és ebben van annyi tartalékom, hogyha mondjuk van egy hirtelen kiadás, akkor az ne okozzon ilyen megoldhatatlan problémákat, akkor az optimumon vagyunk, és sokkal tovább már nem érdemes menni. Nem érdemes többletmunkát vállalni. És az van, hogy szerintem ez a tartály, ez túltölthető, és semmi nem nagyon látom különösebben az értelmét, mert azt szoktam észrevenni, hogy azok, akik ezt a tartályt túltöltik, ezt az anyagit, azok az természetesen valamelyik másik tartálynak a terhére teszik ezt. És nagyon vicces indoklásokkal szokták mondani, hogy nekik miért van szükség ennyire, és azt mondják, hogy mindenkinek más az optimum. Ezt én mindig imádom, mert szerintem nem annyira. Tehát, hogy biztos van egy tartomány, hogy kinek mi az elég, de szerintem nem emberi természet, ez neveltetésnek és ez a gondolatvilágnak köszönhető, ami egyébként ugyancsak annak egy része örökölt. Tehát, hogy van, aki azt gondolja, hogy ha nincs 400 négyzetméteres háza, akkor már el se fér. Van, akinek egy 60 négyzetméteresből költzik egy 80 négyzetméteres, egy óriási tértágulást fog észrevenni. Tehát, hogy ezt mindenki az éppen az aktuális gondolatvilágából gondolja. Itt valami olyasmit szeretnék átadni, hogy szerintem vannak ilyen általános dolgok, és azok az úgynevezett egyéni különbségek, azok szerintem nem emberi különbségek, azok ilyen pszichés különbségek szoktak lenni, ami persze óriási variációt, meg rettenetes változatosságot jelent, de szerintem ennyire nem térünk el. Egyébként nyilván az a tapasztalat, hogy ha valakinek óriási, az anyagi tartály nagyon föl van töltve, akkor nagyon könnyű megkeresni, hogy azt minek a terhére csinálta. Általában minek a terhére szokta? Általában az utolsó tartály, amit nem mondtunk, ez a szexuális libidális tartály. Nagyon sokszor a fizikai tartály, nincs jó állapotban a nagyon gazdag, furcsa módon, akkor hogyha nem tudom, milyen szuper fitness edzőt bérelt föl, és a szociális tartály, tehát hogy az emberi kapcsolata is ínylik meg, hiszen nem lehet egyszerre mindenre figyelni. Az, aki azt állítja, hogy én véletlenül, és nem az energiák koncentrálása okán lettem milliárdos, az nem mond igazat abban az értelemben, hogy ezt valaminek a terhére csinálta. És ez olyan, mintha így van egy ilyen tartály, mondjuk egy benzintartály, ez 50 liter, és akkor nekem én megyek 500 kilométerre, akkor 50 litert kell beletankolnom. Hiába tankolok bele 80-at, nem fog messzebb jutni, ugyanazt az 500 kilométer. A többi kifolyik a földre, mindenféle baj lesz belőle, elköltöttem rá egy csomó pénzt, és szoktam is kérdezni például ügyfelemnél, akik így mondjuk látványosan sokkal jobb anyagi körülmények között vannak, mint én, és ugye nyilván nem jönne ide, amikor leülünk, akkor rögtön azt tudom mondani, hogy nyilván nem azért jöttél, hogy hogyan legyen sikeresebb a vállalkozás, ezt ne tőlem kérdezd, mert 100-szor annyi pénzed van, mint nekem. Tehát nyilván nem ez volt. Nyilván azért jöttél ide, mert ettől még nem lett jó az élet, amiről te azt feltételezted, hogy majd jó lesz. Nyilván azzal a logikával indultál el ezen az úton, hogy ha majd ennyi és ennyi pénzem lesz, akkor fantasztikusan boldog és klassz lesz az élet. Nyilván nem lett az, különben nem ülni itt, hanem akkor boldogan élveznéd annak a gyümölcsét, és akkor te ott boldogságot élnél meg. Mármint ezek azok, akik egyáltalán rájöttek, hogy ez a módszertan nem vezetett eredményre. Van, aki nagyon sokszor ilyenkor az, hogy úgy látszik, akkor az van, hogy ennél csak még több kéne, és akkor majd egyszer majd elérkezik az, ami nyilván soha nem érkezik, mert már elérkezett volna. Van egy kedvenc indiai származású filozófusom, és ő szokta azt mondani, hogy a pénz, az csak a pénzzel kapcsolatos problémáinkat oldja meg. És szerintem sokan azt gondolják, hogy ha majd sok pénzem lesz, akkor minden problémám megoldódik. És persze egy részét nyilván megoldja, de hogy a pénz nem old meg minden problémát, valahogy így tudnám így lefordítani azt, amit mondasz. Igen, meg a fontos problémákat nem oldja meg, nyilvánvalóan. Tehát, hogyha én így nem tudom, itt csinálnék egy ilyen probléma sort az életemben, hogy szeretném, hogyha ez valahogy ez elrendeződni, és ez klasszul jól menne, aznak egyike sem lesz, egyiknek sincs pénzvonzata. Tehát ez világos, nyilvánvalóan a szüleimre, a gyerekeimre, feleségemre, ezekre vonatkozó kérdések vannak. Szeretném, hogyha ott mindenféle dolog jól menne. Ez nem nagyon pénzkérdés. Ez volt az 5. tartály, az anyagi tartály, és akkor mi a 6., amit már részben ki is mondtál? Igen, azt én eredetek szexuális tartálynak hívtam, mert arra hogy ez egy ilyen, így lehet jól ezt elmondani, de valójában azt hiszem libidálisnak érdemes mondani, ebben az összes libidális energiánk tárolódik ebben a tartályban. És gondolkoztam közben, hogy mi tartozik ide, és ebben természetesen van egy csomó szexuális rész, ami egyébként az életünk ilyen létrehozó ereje, vagy nem tudom, tehát ez egy nagyon fontos energia, de hogy ide tartozik egy csomó egyéb teremtés is, tehát amikor létrehozunk valamit, az itt van. De közben rájöttem, hogy szerintem a humor meg az öröm is itt van, meg ezek a furcsa, megfoghatatlan, de az emberi élet teljességes, szükséges dolgok is itt vannak. Tehát, hogyha ez a libidális tartály kiürül, onnan lehet tudni, például úgy diagnosztizálom, idézőjelben nem diagnózis,
inkább úgy veszem észre egy ügyfelemnél, hogyha itt gond van, hogyha például eltűnik a humora, akkor az azt gondolom, hogy már nem jutott. Az azt jelenti az én szememben, hogy kiürült ez a kis libidális tartálya neki, mert ezek az emberi dolgok, ezek itt vannak benne. Örömtelenné válik például valaki. Tehát mondjuk van egy érzelmi zűrzavara, aminek az egyik folyamánya lesz az, hogy egyébként örömtelenné válik. Mondjuk például depressziós, vagy nem tudom, mindenféle, ezerféle pszichológiai problémája lehet, és az abban jelenik meg majd például, hogy örömtelen lesz, vagy humortalan, ez elvész a jókedv. Elvész egy csomó szín, és egy kicsit szürkeség keletkezik. És akkor az azt jelenti, hogy a libidális tartálynak a töltöttsége nem elég nagy. Hogyan lehet tölteni ezt a tartályt? Azért nagyon klassz, mert azt hiszem, hogy ez közvetlenül nagyon nehéz. Nekem az a tapasztalatom, és most is azért örülök ennek a kérdésnek, mert amiket szeretnék elmondani, hogy ezek mik a szabálya ennek az egész tartálysztorinak. Az egyik fontos szabály az, hogy szerintem a libidális tartályban a maradék energia van. Tehát az van, hogy ha ott valami gond van, akkor azt nem feltétlenül abban az egy helyen kell keresni, hanem az azt megelőző 5-ben. Milyen olyan fizikai baja van, milyen olyan szociális baja van, milyen olyan anyagi baja van, ami miatt kiürült a libidális tartály. Valakinek például anyagi gondja van, amitől rettenetesen szorong, akkor valószínűleg az üdíteni fogja a libidális tartályt. Abban nincs olyan nagyon, ekkora stressz szint mellett nincs nagy teremtőerő. Szerintem ennek egy része evolúciós, tehát hogyha mondjuk óriási stressz van, és kerget a kartfogú tigris, és egy ősember közösségben rohanok előle, akkor nem jut eszembe reprodukálódni éppen, mert hogy arra most nincsen energia, azt majd meg csak akkor, amikor majd sokkal nyugodtabbak leszünk. Tehát bizonyos stressz szerintem például ezt öli. Tehát az érzelmi tartályt le tudja meríteni, de hát most eszembe jutott olyan, hogy az is folyamány, hogyha valakinek egy komoly betegsége van, hogyha fizikai tartálya az valami miatt lemerült, vagy éppen ott gondja van, lehet ez elég egy begyulladt fog, vagy bármilyen, akkor az nem fog, tehát oda már nem fog lejutni energia. Tehát én úgy érzékelem, mintha ez az utolsó tartály, ez a többinek a kegyelméből élne. Tehát, hogy oda az jut le, ami tulajdonképp idézőben mondom fölösleges. Akkor tudunk teremteni és létrehozni magukat, hogyha egyébként úgy, ahogy valamilyen az optimum környékén van az összes többi. Ha ez a libidális tartály töltődik, akkor lehet, hogy az összes többi is töltődik. Az nagyon sokat segít. És olyannyira, hogy azt hiszem, hogy ha valaki mondjuk tudja menedzselni az életét, képzeljünk el egy olyan embert, akinek az első 5-ben minden szuperül működik, de az utolsóban tulajdonképpen mindent megcsinál. Megcsinálja a családi feladatait, meg pénzt keres, meg jól is van, stb. De a dolog örömtelenné, vagy humortalanná, vagy nem tudom én, művészetekre nem nyitottá válik, akkor tulajdonképpen minek az egész, és az egy idő után az egy kiégés történetet fog csinálni. Ez a kiégés azért is érdekes, mert ugye a kiégés is mindegyik szinten elképzelhető. Kiégés van szociális szinten, szexuális szinten, fizikai szinten, stb. Ezt a 6 dimenziót azért hozom, mert az ilyen általános vagy mindent összemosó fogalmakat nagyon jól lehet szerint a 6 dimenzió szerint mérni. Például a siker, ami egy ilyen állandó konferencia téma, amit egyébként már teljesen kész vagyok, hogy állandóan sikerkonferenciák vannak, és a sikernek az értelmezésében nagyon sokat segít, hogyha mind a 6 dimenzió szerint nézzük. Mi a fizikai siker? És az én szememben például az, hogyha a genetikai potenciámnak egy jó nagy százalékát ki tudtam használni. Mindegy, hogy milyen adottságaim vannak, abban az adottságból én kihoztam azt, ami kihozható. Az értelmi siker az ugyanerre vonatkozik, tehát hogy én képes vagyok például újat tanulni, és képes vagyok dolgokat megérteni, vagy komplex dolgokkal foglalkozni, az egy értelmi siker. Az érzelmi sikerre. Tehát így végig lehet venni mindent az anyagi siker. Ma a sikert azt általában a szociális anyagi szinten tudják csak gondolni. Mi a szexuális siker, ugye ezt szokták kérdezni, és akkor az nyilván nem az, hogy nem tudom én, rengeteg nőm van, vagy valami ilyesmi, hanem az, hogy az, ami ebben a témában rejlik, abban én részt veszek, és abban én eljutok valahova, és az ad az én életemhez, és nem pedig elvesz belőle. Akkor jól értem, azt, amit az emberek sikernek hívnak, mondtad, ez a szociális anyagi siker, akkor az a te világodban nem is annyira siker, hanem nem inkább egy tényező, ami miatt sokan szoronganak? Igen, tehát az van, hogy az, hogy sikeresnek tartunk valakit, aki szociálisan mondjuk a társadalmi hierarchia élén van, vagy esetleg sok pénze van, az nekem fura. Mert hogy ez egy ilyen, ezt kiemeltünk tulajdonképpen valahogy önkényesen, vagy értem, hogy társadalmilag nagyon elfogadott módon, de végül is önkényesen kiemeltünk 1 vagy 2 szempontot, és az összes többi teljesen figyelmen kívül hagytuk. Mit kezdni az ember, akinek nagyon jó az anyagi helyzete, és mondjuk a gyerekeivel nincs jóba, vagy nem tud elbeszélni, vagy egy nagy vállás során elidegenítik tőle, meg nem tudom én, harcol, mindenfélét csinál, és kikészül belőle. Akkor az nem elég sikeres az én szememben. Értem, hogy lehet, hogy nagy váltot vezet, vagy nem tudom én. Ez különösen a legtetején levőkre nagyon vonatkozik, és ezt most globálisan értem. Tehát, hogy emberek ájú tisztelettel figyelnek embereket, akiknek nincs más teljesítményük valójában, mint mondjuk ezen a témában mondjuk magasra jutottak. Hát az oké, de hogy itt jön az egyenlőség, hogy attól ő nem lesz nagyobb, értékesebb bármire ember. Ő annyit jelent, hogy ő erre tett nagyon sokat, általában jól megfigyelhető, hogy minek a terhére.
Akkor ez azt is jelenti, hogyha nézzük ezt a 6 tartályt, akkor a legkevesebb erőforrással rendelkező tartály határozza meg az életünk minőségét? Egész biztos vagyok benne. Igen, pontosan az van, szerintem a legalacsonyabb töltöttségű fogja az egészet meghatározni. Ha egy sporthasonlatot hozok, ha mondjuk 4 dimenzió mentén nézek egy sportot, és nézem mondjuk az erőszintjét, a kitartását, a rugalmasságát és a dinamikáját, akkor és mondjuk egy versenyzőt nézek, akkor mindig azon fog kikapni, amelyik a legkevésbé van megcsinálva. Ez olyan, mintha ezeket képzeljük el ilyen közlekedő edényeknek, és mindig, amelyikben a legkevesebb van, az fogja lehúzni az összes többit. Azért szemléletes, mert a közösségi médiában, az egyéb felületeken látunk valakiből valamit, mondjuk látunk ugye 1-2 tartályt esetleg, igen. Sőt azt is csak így gondoljuk, feltételezzük. Vagy amit ő éppen közölni kíván. Így van, vagy amit mutat magából, és akkor egy csomó tartály meg egyáltalán nem látunk. Tehát szoktam mondani, hogy lehet, hogy valaki sikeresnek tűnik, lehet, hogyha 4 fal között olyan szinten boldogtalan és elégedetlen az életével, hogy ne akarjunk cserélni igazából mással. Vagy megoldhatatlan helyzetekkel küzd. Igen, abszolút. Mindig az viszi le a többit, és azzal érdemes foglalkozni, és maga a gazdálkodás, amit az elején elkezdtünk mondani, az arra vonatkozik, hogy igyekezni kell, hogy legyen hűtővíz is, meg legyen olaj is, meg legyen benzin is abban a kocsiban, mert hogy nem fogja tudni az egyiknek a nagy föltöltöttsége, nem fogja tudni kompenzálni a másiknak az alultöltöttségét. Hanem akkor ott fog megállni az az autó, hogyha mondjuk ezt a 3 dimenziót nézzük, ott fog megállni az az autó, amelyikből kifogy. Ha kifogy az olaj, akkor azért fog megállni, vagy a hűtővíz, vagy a benzin. Ott kapunk ki, tehát hogyha teniszezek és van, nem tudom én, tenyeresen meg fonákom, és a fonákom rosszabb, akkor mindig fonákoldon fog kikapni. És ezt jól sejtem, hogy nem lehet minden tartályban egyszerre optimális a szint, vagy ez lehetséges? Ha mondjuk elképzeljük azt, hogy mondjuk 0 és 100 között van ezeknek mondjuk így beskálázzuk, és mondjuk 50 fölött kell lennie, az, hogy 50 fölött legyen mindegyik, szerintem az lehetséges, hogy mindegyik nagyon-nagyon optimumon legyen, az szerintem nem. Hogyha a sportolót nézem, akinek mondjuk nézem a kitartását, és mondjuk az éppen aktuális erejét, ezeket egymás terhére fejleszthető, vagy dominánsan az egyiket lehet csak fejleszteni, akkor olyan szuper sportember, akinek minden eleme, ő nagyon jól tud ütni, meg nagyon jó a dobásharcba és szuper a földharcba, sosem lesz mindig mind a 3-ban, hanem így mindegyiken egy kicsit lehet javítani. Olyan, hogy mind a 3-ban csodás legyen, az nagyon valószínűleg nincsen. Minden küzdősportnak van gyenge pontja, ha úgy tetszik. Úgy szoktam illusztrálni, hogy mondjuk itt van 6 tartály, és van mondjuk 5 zsetonunk, amit mindig rakosgatunk. Tehát az egyik egy picit mindig kevesebb lesz, és ezért a kiegyensúlyozottság az nem azt jelenti, hogy mindig minden csodás, hanem azt jelenti, hogy van elegendő erőforrásom arra, hogy tudom, hogy én ezzel így fogok foglalkozni a következő 2 hónapban. Akkor a te világodban nincs is igazából kiegyensúlyozott ember? Azt nem tudom elképzelni, hogy valaki így lebeg egy ilyen, nem tudom, egy ilyen általános jólétben, és soha nem történik vele semmi. Meg ugye egyébként is, amit szóba kerültek a művészetek, hát melyik az a film, amit megnéznénk, ahol a főhőssel éppen nem történik soha semmi, hanem mindig bemegy a munkáért, és mindent kiegyensúlyozottan megcsinál, meg simogatja a gyerekeit este. Ilyen dráma nincsen. Ráadásul a problémák, a nehézségek azért is kellenek, hogy tudjunk fejlődni, tudjunk problémákat megoldani, ezáltal többé váljunk. Azt hiszem, hogy egyébként ez egy értelmes életfilozófia arra, hogy azok a nehézségek, amik szembe jönnek velünk, azok valójában arra szolgálnak, hogy valamelyik képességünket fejlesszük ki. Érdemes így nézni, az ügyfelemet szoktam nézni, hogy oké, itt van ez a nehéz helyzet, melyik képesség fogja ezt megoldani. És nagyon sokszor nem létezik ez a képesség, hiszen azért állt elő a nehéz helyzet, hát akkor kifejlesztjük. De lehet ez egy olyan sportoló, aki egész jól működik, és akkor mondjuk egy új ellenfél jön, találkozunk mondjuk nemzetközi szinten, és akkor ő mondjuk nagyon jó ebbe, akkor az azért jó, hogy ő nagyon jó az állóharcba, ütés-rugásba, mert az segíteni fog nekünk, hogy akkor azt a részünket fölfejleszünk. Aztán lehet, hogy jön egy nagy birkózó, akkor azzal majd a földharcot fogjuk erősíteni, de mindig jönnek problémák, amivel foglalkoznunk kell. A sikerhez hasonlóan milyen más tévképzetei vannak még szerinted az embereknek, vagy az ügyfeleidnek, amit célul tűztek ki, elérték, de valahogy mégse sikerült. Én úgy tudok erre válaszolni, hogy az én, nem tudom én, hogyha most úgy képzeljük el, hogy én csak egy ilyen akadémiát, ahol úgy szeretném kiképezni a hozzám forduló embereket, hogy a létező legjobbat akarom nekik. És az a kérdés, hogy hogyan lesztek ti a létező legjobban élő emberek, igen, akkor ilyen életfeladatok vagy életleckéket sorolnék föl. És például ez a siker, ez az én szememben nincs benne így. Tehát az, amit ők sikernek gondolnak, vagy általánosan elfogadottan sikernek gondolunk. Vagy a szociális és az anyagi tartálynak a magas szintje, akkor igen, ezt mondhatjuk. Vagy akár egy olimpiai bajnokság. Tehát, hogy fontos, ez egy fontos sikereleme, és azt gondolom, hogy szerintem az ember életében nem fontos sikerelem. Van, akinél egyébként ez jól látszik, mert mondjuk tényleg olimpikon volt, és mégse sikerült neki egy csomó minden, van, akinek sikerült, azoknak sikerült, akik ezt konvertálták az ott megszerzett tudást az ő polgári életükbe, akinek ez nem sikerül, annak hiába olimpiai bajnok,
Amikor bajba vagyok, vagy nem találok párt, akkor hiába nézegettem az érmet a falon. Akkor ezzel nem nagyon jutok sehova. És ez vonatkozik azokra a dolgokra is, amire rengeteg energiát áldoznak. Például őrületesen drága autóval megérkező ügyfél. És akkor, ami nem tudom én, 15-ször annyi, mint az enyém, fogalmam nincs. És azt mondja, hogy ez mire kellett? Mert biztos, hogy nem közlekedésre. Ezt az elején találjuk ki. És akkor, ha végül is kimondanak, akkor valamiféle dolgot szeretett volna elérni, amit nyilvánvalóan nem ért el, és nem az a bizonyíték, hogy nem ért el, hogy ott van, hanem az, hogy azáltal az nem elérhető. Mert nem tartozik az életfeladatok közé. Visszatér az akadémiára. Tehát én azt gondolom, akkor csinálnék ilyen tantárgyakat, hogy akkor ezek a tantárgyak, ezekben képezzük ki magunkat, és van egy csomó minden, ami nem tantárgy. Csomó más iskolában azt tanítják, hogyan legyél sikeres, hogyan lesz neked nagy hírneved, hogyan tudsz sok követőt szerezni, meg mindenféle ilyen dolgokat. Szerintem ezek nem szükséges elemei az életnek. Sőt, hogy az energiamenedzsment logikát áttegyük ide, szerintem, ha valaki ezzel el van foglalva, akkor azt el fogja vonni fontosabb feladatok elől. Nem lehet egyszerre a hírnévre, és mondjuk az családi sikerre jól hajtani. Ennek csak valamilyen kombináció, és ezt nagyon sokszor megfigyeltem. Nem lehet az, hogyha valaki a szuper, nem tudom én, első számú ember, és nem tudom én, rakétákat lődöz a Marsra, és közben boldog családért van, ez nem nagyon szokott létrejönni. Ha a hollywoodi színészeket nézzük, akkor nagyon keveseknek van kiegyensúlyozott családi élete. Van biztos kivétel, és ezt nem állítom, hogy nem lehet megcsinálni, de úgy tűnik, hogy nagyon-nagyon nehéz. Szóval a siker, a hírnév, a nagy autó, a vagyon, az anyagiak, azok nem életfeladatok, a státusz, ezek nem? Igen, ez nem nagy feladat, ez létrejöhet egyébként, tehát ezt nem akarom ezeket démonizálni. Tehát létrejöhet, hogy én egyébként jól csinálom dolgokat, akkor lehet, hogy közben nekem lesz egy státuszom, de a direktben, hogyha a státuszra hajtok, ha azon gondolod, hogy ettől a státusztól én jól fogom magát érezni, az nem fog sikerülni. És megint csak onnan derül ki, hogy nem fog sikerülni, hogyha valami nagy bajom van, akár egészségügyi, akár szociális, akár hogy valamelyik szerettemmel van valami, akkor az én státuszom ebben nagyon keveset tud segíteni. Most eszembe jutott, hogy amikor az életemnek nem tudom, nehéz részei voltak, és mondjuk egy egyszobás lakásba ültem, és éppen ott nyomorultul éreztem magamat, akkor azt gondolkodtam, hogy most nem egy egyszobás, hanem egy 40 szobás helyen ülök, akkor mennyivel érzem jobban magamat, akkor ugyanezt a depressziós énemet át tudom vinni egy másik szobába, maximum ennyit tudok vele csinálni, de hogy ettől nem fog megjavulni semmi. És hogy akkor ez akkor nem segít. Ez nagyon jónak tűnik békeidőben, hogy úristen, ekkora kastélyon van. Ha baj van, nem sokat segít. Tehát akkor ezeket a tantárgyakat te nem tanítanád az akadémiádon. Így van. Mik azok a tantárgyak, életfeladatok, amiket viszont tanítanál? Na most itt fogok azért puskázni, mert ez nagyon érdekes, mert én csak ez vagyok elfogva, és mégis mindig kihagyok egy csomó mindent. Okay. Fölírtam magamnak, hogy miket szeretnék. Vannak olyanok, amiket ilyen én-funkciók, önbizalom, önértékelés, meg önbecsülés. Ebből én az önbecsülést tartanám a legfontosabbnak, mert arra nagyon nehéz dolgozni, de nem lehetetlen. Hogyan lehet? Hát azt hiszem, hogy először is magas szintű önbizalom és önértékelés kell hozzá, és akkor át lehet menni arra a tartományra, amit önbecsülésnek hívnak, ami teljesítmény és szerepfüggetlen. Mert az önértékelés ott már mindig valamilyen vonalzót mellé teszek és megmérem, ott lehetek jó vagy rossz, de szerintem ez is egy csapda. És az önbecsülés az, ahol mindenféle ilyen szerepettől, státuszottól és egyébtől függetlenül te értékeled azt, hogy a te életedet valójában. Ez én vagyok, ezt tudom, meg ennyi a történet, és ez meg fog óvni akkor, hogyha nem sikerül valami, akkor is, hogyha sikerül valami. Mind a kettőtől érdemes megóvódni egyébként. Itt csak ez zárul egyébként erre a sikermániára, hogy észrevettem a versenyzőknél, hogy a nyertes meccsekből szinte semmit nem tanulnak soha. Csak a vesztes meccsekből tanulnak. Hogy mit kellene fejleszteni, az nem derül ki a nyertes meccsekből. Ezt a fiamon nagyon jól látom, és nagyon örülünk neki, amikor nyer valamit. Oké, ez tök jó volt, ezért ma nem sokat tanultunk. Learadhattuk a gyümölcsét annak, amit eddig tanultunk, de igazából mindig a vesztes meccsekből találunk valamit. Tehát önbizalom, önértékelés, önbecsülés. Ezek az én funkciók, ezek igen. Én funkciók. Mi az, amit még tanítanál az akadémián? Talán van egy olyan, hogy szeretet képesség, mert ide fölírtam először, csak annyit írtam föl, hogy szeretet, de ez is definiálhatatlan, meg mindenki mást ért alatt, úgyhogy ebben nem is akarok belemenni, de az, hogy szeretet képesség, hogy hogyan vagyok képes, hogy ez egy növekvő vagy csökkenő dolog, és most az egy nagyon fontos dolog. És itt különböző iskolák vannak, rengeteg koncepció van arról, hogy mondjuk milyen szintű szeretetek vannak, és hogyha megyek előrefele az életbe, akkor érdemes egyre nagyobb és nagyobb. Tehát például egy példa jut eszembe a gyerekeimnek a születésénél. De világos, hogy ennek én tudtam ugrani. Nem magamtól, hanem olyan élmények értek, hogy abban én előrébb léptem, mert eddig nem gondoltam volna, hogy egy ilyen kis lényt, aki még semmit nem csinál, mert egyébként semmit nem csinál, hanem ilyen szuperönző, azt lehet-e szeretni, és az a válasz, hogy igen. Mert hogy ilyen nagyon szeretetre méltó, pedig vagy alszik, vagy ürít, vagy táplálkozik röviden, tehát hogy mi benne a szeretni való, ezt nem lehet jó megmondani, de nagyon van. És ezt előtte nem tudtam volna elképzelni.
Előtte azon gondolkodtam, minek egyáltalán ez egész, amikor olyan jó vagyunk, és még várhatunk még 20 évet a gyerekvállalással, egyébként ez kiült, hogy ez tévedés lett volna. Na, a szeretet képesség valami ilyesmi. Tehát, hogy ez nagyon-nagyon hosszú téma lenne, ami nem is nagyon gondolok, de ez szerintem egyébként nem csak emberekre, hanem az élet szeretete is vonatkozik. Tehát, hogy ezt elfogadjuk-e annak az összes minden évvel, hogy az élet az szerethető. Beértve például a saját elmúlásunkat is, vagy a másokét is. Tehát, hogy az lehet-e szeretni valakit, aki éppen már nincsen. Egyébként nyilván igen, pedig ő nem ad nekünk már semmit se, hiszen meg is halt, de egyébként ez ugyanúgy lehetséges. Olyanokat írtam, hogy öröm, itt azok, akik ilyen csoportokban járnak, azok már tudják, hogy ezt unalomig ismertem az öröm és az élvezet közötti különbségeket, azon sokat beszélgettünk, ez egy örömképesség. Ugye az is érdekes, hogy ha az öröm eltűnik az ember életéből, akkor vagy nagyon durva környezetben, elég rossz helyzetben van, érdemes akár akkor a helyzetből kilépni, hogy nagyon rossz kapcsolatban van, vagy lehet, hogy nem tudom, politikai üldöztetésben van része, akkor neki is arrébb kéne mennie, mert ugye akkor eltűnik az öröm. Vagy pedig akkor olyan módon menedzselte az életét, hogy az örömképessége csökkent, ez egy nagyon erős indikátor, hogy valami baj van. Oké, tehát hogy ezek az életfeladatok, hogy hogyan éljél át örömöt. És akkor így olyanokat csinálunk ügyfelekkel, hogy akkor végig is kidül neki mondjuk iszonyú öröm, nem tudom én horgászni, és akkor nincs ott senki, és kidül, hogy 5 éve nem volt. Hát az baj, akkor tessék elmenni horgászni, hogyha az öröm. Hogy lesz az örömből élvezet? Abból nem lesz, hanem az, hogy szerintem nagyon sokan összekeverik az élvezetet az örömmel, mind a kettő jó érzésnek tűnik, és rengeteg példát tudok hozni, az egyik az nagyjából épít, a másik pedig leépít. Mondjuk az étel például nagyon jó lehet, az lehet örömforrás, hogyha jól csinálom, de ha élvezetnek tekintem, akkor nem tudom én, azt például túlsúllyal vagy bármivel fogom megfizetni. De ez vonatkozik szexre is, tehát az is lehet örömteli, meg lehet élvezetes, a kettő egyébként egybe is eshet egy része, de igazából, hogyha csak az élvezet érdekes benne, az a lényeg, hogy épít vagy leépít. Lehet úgy enni, társaságban lenni, mindenben, hogy ez tulajdonképpen leépít téged, és lehet úgy is, hogy ez fölépít téged. Általában azok a jó tevékenységek, ami mondjuk az örömre úgy kell elképzelni, mint a Csíkszentmihályi koncepciót, hogyha te flowba vagy, akkor az valójában a személyiségnek jót fog tenni. Igen. És az volt, tehát lehet úgy is, az is élvezetes, hogyha nem tudom, beheroinozok és jól érzem magam, de az le fog építeni vélhetőleg. Én azt írtam, ugye az öröm, fizikai jólét, ez is egy fontos dolog, hogy akkor ez egy parancsolat-e az én szememben, hogy valaki fizikailag elég jó legyen, és az a válasz, hogy igen, mert hogy ezeket a kis tartályokat nézzük, akkor úgy van összerakva a szervezet, hogy mindent úgy csinál, hogy a legutolsó tartályt azt megőrizze. Tehát, hogy hamarabb építem le a szociális viszonyomat, anyagiakat, stb. A végén a biológiai létezésen megőrzés az egy parancsolat. Hívjuk ezt ilyen túlélésnek, vagy nem tudom minek. Egyébként ezért gondolom azt, hogy ha valakinek már komolyabb fizikai tünetei vannak, akkor az azt jelenti, hogy egyébként már máshol is volt nekik, ugye, hiszen már azt a tartályt is kezdi meríteni. Tehát már érzelmileg esetleg kimerült, vagy szociálisan kimerült, és sokszor ez egy folyamány ennek. Én ezeket írtam, fizikai jólét, kapcsolódás, meg autonómia, ezek ilyen furcsa fogalmak először, amiket nem akarom mindegyiket nagyon durván definiálni, de az, hogy én legyen egy énem, aminek én határom, és azt tud kapcsolódni másokkal, szerintem egy feladat, amit végig meg kell csinálni az ember életében. Ezek fontos tudások. Fontosabb, mint hogy lesz több követőm. És hogyha megnézem azt, hogy az életenergiámat melyikekre teszem le, de még egyébként odaírom azt, hogy például bátorság, ez is egy olyan furcsaság, szerintem ez is a libidális tartályban van egyébként. Ez is egy olyan fogalom, amit nagyon nehéz. Megkapcsolódik a teremtő erőhöz is nagyon erősen. Abszolút. Ez bártan neki kell állni dolgoknak. Sőt, ugye itt valahol én azt gondolom, hogy pont, hogy a félelmeink ellenére, főleg minél nagyobb dolgot akarunk megtenni, szerintem annál több adott esetben szorongás, félelem lehet bennünk, és ide kell a bátorság, hogy ebbe beleálljunk, elkezdjük, igen. Független attól, hogy ez akár sikerül-e vagy nem. Igen. De bátorság nélkül nem fog menni. És lesz, ami lesz. Egyébként nekem pont erre volt szükségem az, hogy eljöjjek hozzád, most leginkább megnéztem a különböző adásoknak az ilyen megtekintés számát, és akkor elkezdtem ezen iszonyat szorongani, ez egy tök jó kis podcast, de hogy úristen, mi lesz itt, aztán rájöttem, majd bárton neki megyünk, lesz, ami lesz. Történni fog valami. És életfeladat, szexualitás, és még két fogalmat írtam ide, az azzal való bánásmód, az is egy fontos dolog, és még beírtam ide azt, hogy, mert ugye boldogságra is nagyon sokan hajtanak, és én ezt igen. Azért furcsa ez, mert hogy ez nem tudom, hogy erre direkt be lehet-e hajtani, egyébként gyanúm szerint nem. Lehet hajtani ezekre a dolgokra, amiket fölírtam, és annak esetleg folyamánya lesz a boldogság, de a direktbe boldogságra hajtásnak pedig úgy látszik, hogy nem. Tehát aki boldog akar lenni, annak nehezebb dolga, mint aki kevésbé akar boldog lenni. Ez a furcsaság van. Ehelyett én egyébként a józanságot írtam fel, és az életérzékelést. Ezek olyan tantárgyak, például a fizikai természetű dolgok, akár egy küzdősport, hogy valakinek meg kell fogni, akkor csúszik a ruhája, vagy sem. Ezek mindig ilyen fizikai dolgoknak az érzékelése. Ezek szerintem tök fontos dolgok. Az, hogyha például nem tudom, el akarok lépni egy felületről, és látom, hogy csillog, akkor csúszik, akkor megpróbálok nem ilyen nagyon hegyes szögbe rálépni, hogy ne essek el. Ezek ilyen az életet érzékelem, hogy hogyan kell hozzányúlni dolgokhoz. Hol van az edénynek a füle, ahol meg lehet fogni, és ne ott fogjuk, ahol nem lehet megfogni. És mi a józanság? Az pedig a realitáshoz való viszony, és akkor itt minden
alkalommal megkezdik, de mi a realitás, mert mindenkinek más a realitása, igen, de végül is valahol van egy valamilyen valóság, amit mi valahogy megpróbálunk körbeírni és megfogni, és minél közelebb kerülünk hozzá, annál józanabbak leszünk. A józanság nem csak fizikai szinten értendő. Tehát az, hogy például nem delíriumban, vagy nem tudom, tudatmódosítókkal élem az életemet, hanem az összes többi józanságra vonatkozik. Józan gondolat, amikor az ilyen irrealitások nincsenek. Fölismerni azt, hogy mi van például, tehát hogy már tudjak reflektálni a helyzetemre. Tehát, hogyha mondjuk nem tudom én, ez egy olyan ügyfelem, aki mondjuk 50-es éveiben van hölgy, és mondjuk 20 éve már nem talált semmit se, akkor az egy józanság, hogy fölismerje, hogy például rossz szempontok szerint keres. És akkor az józanul az, hogy a tényleges realitást figyelembe véve működjünk. A perfekcionizmus mellett van egy idealista részem is, ami szintén be tud kapcsolni, meg tréningeken nagyon jól működik, mert én hamarabb képes vagyok látni valakiben azt, hogy mire képes, mint adott esetben ő. És szoktam mondani, hogy nekem az a dolgom, hogy én jobban higgyek benned, mint te magadban. Ez minden edzőnek dolga, igen. Neked pedig az a dolgod, hogy eljussunk oda, hogy ez ne tudjon megtörténni. Igen. Tehát, hogy te kezdjél jobban hinni benned, mint ahogy én hiszek abszolút. benned. Igen, neki ezt kölcsönveheti, de legyen az övé a végén. Igen, abszolút. És pontosan emiatt én bizonyos helyzeteket is szerintem szebbnek látok, mint amilyenek valójában, és már nagyon régen kitaláltam magamnak 2 kérdést, ami segít visszajönni így a földre, hogy 2 lábban álljak. Ez pedig az úgy hangzik a 2 kérdés, hogy mi a valóság, és mi az, amit nem látok, vagy nem akarok látni. És amikor ezt így felteszem ezt a 2 kérdést, akkor bejönnek dolgok, hogy hoppá, hát lehet, hogy ő annó mondott valamit, amit ez nem fontos, mert dehogy nem. És akkor embereket is sokkal tisztábban látok az életemben, legyenek akár közel hozzám, legyenek akár távolabb. Szóval mi a valóság, és mi az, amit nem látok. Abszolút. Ez érdekes, hogy pont emberi kapcsolat, ez nagyon értelmezhető. Tehát az, hogy például a másikat, legyen ez akár egy párkapcsolatban, annak lássam, ami. Nem kell jobbnak, nem kell rosszabbnak. Persze azt hiszem, az ideális egy icipicit jobbnak látni. Igen, mondjuk legyen 10%-kal üljünk fölé, de 80-nal ne, mert akkor baj lesz. És ugye ez vonatkozik, nem tudom én, a gyerekeinkre. Ő az, aki, hogy jól látom-e, és akkor őt jól kell látni, vagy jól látni egy helyzetet. Ez egy szinte ebben benne van a jellemérzékelés is, hogy egyáltalán megállapítsam, hogy a velem szemben álló ember az kicsoda és micsoda. Ez is egy valóságérzékelés, ez életérzékelés. És hogy itt van az, hogy akkor mik a nem tantárgyak, és abba például a nagyon élvezetes dolgok, a boldogság, a pozíció, a poszt, ezekre, amikre emberek így hajtanak direktbe. Nekem az a gyanúm, hogy ezekre direkten nem lehet hajtani. És picit visszacsatolnék ezekre a tartályokra, hogy azt nézzük, hogy mi tölti, mi nem tölti. Még muszáj azt elmondanom, hogy az a tapasztalat, vagy ezt így folyamatosan csiszolódik egyébként ez a modell, de azt mondjuk úgy látom, hogy ha egy bizonyos töltöttségi szint alá kerül ez a tartály, akkor maga a tartály is elkezd sérülni. Tehát, hogy érdemes nem, mondjuk a fizikai tartály, ezt jól lehet látni, hogyha mondjuk rosszul élek, rosszul használok fel életenergiákat, és nem a biológiának megfelelő módon élek, és még kifejlesztek egy cukorbetegséget, akkor egy idő után már a tartály is sérül. Tehát, vagy ez vonatkozik, nem tudom, egy olyan szívbetegségre, amit nem kaptam, hanem én állítottam elő, akkor ezek ilyen életmód kérdések. És akkor, ha bizonyos szint alá kerül a tartály, akkor a tartály elkezd, hogy mennyit lehet regenerálni, mennyit sem, erre ez nagyon hosszú beszélgetés lenne, mondjuk nem tudom, hogy valaki alkoholt fogyaszt, és akkor a mája az valamennyire tud regenerálni, valamennyire nem, ez még egy példa, de valamennyire szerintem lehet, de azért kár okozódik. Tehát olyan, mint volt, nem lesz sose. És az, amit azzal elrontott, azt nem fogja tudni visszahozni, hogyha egy alternatív embernek látjuk azt, aki ezt nem csinálta, hanem mondjuk ideális módon élt volna. Akkor már lehet látni, hogy a 2 között lesz egy különbség. Miért mondtam ezt? Oké, azért, mert tudom, miért mondtam. Mert hogyha ezeket akkumulátoroknak tekintjük, akkor ugye ezeket töltögetjük, és azt értjük azt, hogy ebben a sok töltögetésben, lemerítésben előbb-utóbb ezek a tartályok ki fognak merülni. És a végén akkor elérik az élettartamunknak a végét, és mondjuk meghalunk. És úgy tűnik, hogy ha hirtelen gyors töltések, azok nagyon nem tesznek jót ezeknek az akkumulátoroknak. Akkor töltődnek jó, hogyha valami nagyon folytatólagos és módszeres módon töltögetjük, akkor jól használódnak, akkor maga a tartály, ami a kapacitást tárolja, az is jól működik. Hogyha nagyon hirtelen akarjuk föltölteni, akkor pedig valami bajunk lesz. Ez az öröm és az élvezet között a különbség. Vagy akár most az ugrik be, hogy amikor valaki nyer a lottón, akkor lehet, hogy az anyagi tartálya hirtelen egy nagyon magas szintre jut, de hogy akkor az ugrás, hogy nem tud vele mit kezdeni, és még nagyobb bajok lesznek az életében. Igen. Ez is egy jó példa. De az is, hogyha például a fizikai részt nézzük, a hirtelen kampányszerű fitness dolgok, de hogyha csak ilyen finoman nézzük, a gyors kaját egy normál elkészítjük, és a megfelelő tempóban megcsináljuk. Az, hogy mondjuk, amit szoktam mondani, amikor azt mondja valaki, hogy most már nem tudom én 2 hete tök sokat edzett, hogy akkor ez most már nagyon klassz, és mondom, figyelj, hogyha ezt még csinálod még 20 évig, akkor igen,
Mert nem az számít, hogy ma mit csináltál, hanem az, hogy minden nap mit csinálsz az életed során. Tehát, hogy azt hiszem, ezek a gyorsan föltölthető dolgok, és mondjuk érdemes a szexuális tartályba is elkezdeni gondolkodni végül is, vagy egy ilyen stabil építkezős módszertan helyett, akkor lehet látni, hogy ha hirtelen töltöm, akkor azt hiszem, hogy a tartálynak is ártok. Ha ilyen kis lassan, értelmesen, finoman és ilyen módszeresen töltöm, akkor tovább fogja megőrizni a tölthetőségét, kapacitását ez a tartály. Ezek a tantárgyak, amiket tanítanál az Életenergia Akadémián. Igen. Egyébként van ilyen valójában, tehát hogy vannak csoportok, ahol egyébként ezekkel vagyunk elfoglalva, és ott nincs olyan, hogy hogyan lehet az AI-t arra rávenni, hogy még több, nem tudom én, követőt generáljon, vagy automatikusan trédeljen olyan kriptóval, mit tudom én, az egész nem érdekel. Tehát, hogy ott ez nincs. Azt majd nem tudom, csinál máshol. Itt ezzel tudunk foglalkozni. Van egy másik fogalom, amit már említettél, ez pedig az életfeladat. Mi a mi életfeladatunk szerinted? Hát azt hiszem, hogy ezek a leckék, hogyha ezeket végigcsináljuk, az, hogy ezek az általános életfeladatok, hogy mi a specifikus, azt én nem nagyon szoktam tudni megállapítani ügyfeleimnél. Azt hiszem, az történik egyébként, hogyha az általánosságban elkezd előrelépni, akkor ez fölmerül az életfeladat. Én nem tudok neki leülni, és nem tudom becsukni a szemet, és azt mondom, hogy neked az a feladatod, hogy tanárnő legyél, ezt én nem tudom megmondani. Lehet egyébként rá utaló dolgokat csinálni, és érdekes, hogy az öröm kapcsán lehet a legjobban megállapítani ezt. Tehát csinálunk egy ilyen örömbiográfiát, hogy mi az, ami tényleges, autentikus, valódi örömöt okozott, és utána meg kell keresni azt a dolgot, ahol ezt meg tudja élni. Ez rengetegféle forma lehet, de a tartalomnak ennek kell lennie. És itt azért nagyon változatos dolgok szoktak történni, például az ügyfél, akinek mondjuk nem tudom, van már 30 év munkaviszonya, és azt hiszem, hogy akkor azokat a nagyon örömteli pillanatokat vegyük ki, amikből lehetne indulni, és ebből volt 3 az egész 30 év alatt, akkor viszont baj van. És az élvezet nem tartozik ide. Hát nagyon élvezetes, azok általában következnek, sok pénzt kerestem, és ezt értem, azt félrerakjuk, azt kihúzzuk. Az élvezet. Az autentikus örömöket nézzük, amikor te olyan jól érezted magadat, és több lettél te magad is, esetleg más is több lett azáltal, hogy te ott voltál. Ezek a nagyon klassz és örömteli dolgok. Na ezekből hány van, és ott azért furcsa dolgok szoktak lenni. Most, hogy így hallgatlak, az ugrott be, hogy az egyetem elvégzése után a multivilágban dolgoztam 9 évig, és persze voltak örömteli pillanataim, de hogy lényegesen kevesebb jut most eszembe, mint például az elmúlt 10 évből, amióta karizmatikus kommunikációval foglalkozom, tréningek, előadások, workshopok, és különösen erős most a Karizma Podcast, mint műfaj, mint egy hobbi, ami tényleg egy hobbinak indult, és ma már az életem egy elég nagy részét kiteszi, amivel úgy érzem, hogy tudok adni másoknak, aki minket most hallgat, például bízom benne, hogy az értékes beszélgetés számára, úgy érzem, hogy ennek van értelme, rengeteget tanulok magamról, emberekről, másokról, értékes szociális kapcsolatokat építek ki, beletanulok ebbe az egész tartalomgyártás műfajt, tehát nekem ez egy fontos örömforrás, azt lehet, hogy nem mondom, hogy életfeladatom, de biztos, hogy valahogy része az én életfeladatomnak. Biztos, hogy benne, hogy amióta ezt csinálod, azóta több ilyen szignifikáns kapcsolatod van, mint annak előtte volt. Igen. Tehát, hogy sokkal több tranzakció típusú kapcsolatod volt előtte, amíg ott dolgoztál, és sokkal több csak úgy jó kapcsolatod van azóta, amióta ezt csinálod. Igen. 6 tartály, életenergia. Én nagyon transzparens embernek ismertelek meg a néhány beszélgetésünk során. Mit szólsz hozzá, hogyha most végigmennénk a te tartályaidon? Ez egy szörnyűséges, akasztják a hóhért feladat lesz, de csináljuk. Biztos vagyok benne, hogy a hallgatók kíváncsiak arra, hogy a modellnek a megalkotója vajon ő hogyan éli az életét, és szerintem ki fog derülni, hogy persze te se vagy maximum mindegyikből, mert hogy eleve nem is cél, de hogy nézzük már meg, hogy van a fizikai tartályod. Én ezt rögtön mondtam a beszélgetésünk elején, hogy láthatóan nagyon jó formában vagy, de mi az igazság? És mit teszel azért, hogy ez egy optimális szinten legyen? Itt mi rettenetes dicsekvésbe kéne fogni. Itt, csak az igazad. Oké, annyi, hogy ahhoz, hogy jiu-jitsu-zak, ahhoz jó karba kell lenni. Tehát ez egy olyan alap, hogy az nem olyan, hogy ez olyan, mintha korcsázni kell tudni ahhoz, hogy jégkorongozni akarjál. Tehát, hogyha nem tudsz jól korizni, akkor már tök fölösleges. Nem fogsz eljutni a jégkorongozásig, mert hogy ez nincsen. Azon fel, amit én teszek, én azt hiszem, hogy itt is egy nagyon fontos rész, amit igazából nem teszek. És ezen mindig szoktam, amikor ilyen csoportok vannak, akkor látom, hogy mindig kiraknak ilyen kis snackeket, már kora reggel kávéznak, és akkor mindig kezdjük, hogy kérsz-e? Nem kérek, miért? Mert most éppen nem szeretnék enni. Egyébként pont ezekre, amikor ilyen nagy csapat jön össze, akkor én általában egy csomószor van, hogy nem is eszem egyáltalán, mert az csak elviszi a fókusz energiát, majd eszünk másnap, nem történik semmi, hogyha egy napig nem eszel egyébként. És egy csomó nem csak itt nem kell hozzá kávézni, és hát olyan, amit ugye, ha modern életet megnézed, akkor mindenki nagyon egészségtudatos,
De hogyha bemész egy szupermarketbe, akkor világos, hogy ott olyan dolgokat árulnak, hogyha igaz lenne, amit emberek mondanának ezzel a dologgal kapcsolatban, akkor ott teljesen más lenne a polcokon, vagy azok nem tudom én tönkre mennének azok a élelmiszerkereskedők, mert hogy ezeket nem lehetne adni, de hát látom, hogy elleadható. És ez már nagyon régóta így van, hogy egy csomó mindentől tartózkodtam, és ezért nem használtam el idő előtt fizikai olyan energiát, amit a többiek elhasználtak. Tehát látom azt, hogy mondjuk azok a haverok, akikkel főiskolán elkezdtem, és mondjuk egy picit másfajta életet éltek, elsőbb a bulizásra és az ezzel kapcsolatos súlyos alkoholizálásra gondolok, annak például rettenetesen sok ára van. Most csak szinte mindig tartályt lemeríti, erről már beszéltünk egyébként, hogy ha belegondolsz, az, hogy egyszerre hogyan lehet lukat ütni, mindig tartani, például az alkohollal gyönyörűen lehet. Tehát, hogy az nagyon rosszat tesz fizikailag, nagyon erős depresszáns, ami az érzelmédet nagyon-nagyon megterheli, stb. Kevesen lesznek, kevesen okosodnak meg alkoholfogyasztásból. Tehát, hogy mindegyik tartályból megy lefele. És van, aki persze abba hagyta, és elkezdett így rendbe jönni, de azt, hogyha nem csinálta volna soha, annak vagyok én egy ilyen ellenpélda, akkor azt mondom, tarthatna itt, nem itt tart, tök mindegy, mert valamennyivel le van maradva. Vannak ilyen vizsgálatok egyébként, hogy az ilyen biológiai korod meg a kronológiai korod között mi a különbség, és akkor úgy van, hogy fölhalmozhatsz megtakarítást, mint ahogy anyagilag is fölhalmozhatsz, vagy föl is vehetsz hitelt is a jövőből, tehát elhasználhatsz olyan életenergiát, ami a jövőben nagyon jó lett volna. Tehát mondjuk szoktam mondani az 50-es ügyfeleimnek, hogy most még elég sok mindent megtetnek az, hogy a 70 és mondjuk 90 között tételezzük fel, még akkor élni fog. Ahhoz, hogy akkor klasszul legyen, azt most 50 és 70 között elég sok mindent tud érte tenni. Ez rengeteg minden. Egyébként annyi, hogy szerintem a biológiai tervezéshez illeszkedő életvitelt kell csinálni. És akkor ennek része az, hogy te nem iszol alkoholt. Az egyik, mert az igazából nem úgy vagyunk összerakva biológilag, hogy alkoholt ígyunk. Tudom, hogy nagyon régóta a része az emberiség kultúrának az alkohol, de valójában annak a lebontása, meg egyáltalán mi azzal történik, az nem arra van kitalálva a szervezet. Soha nem is hittem egész életedben? Ezt szóltam, hogy egy 2 liter alkoholt ittam meg életembe. Ha mindent összeöntünk, tehát a szilveszteri pezsgőket. Rájöttem, hogy ez egy nem szükséges eleme az életnek. És az is van, hogy attól, mikor nem szükséges, még biztos lehetne csinálni, igen, de minek a terhére. És az van, hogy ha például most elképzeljük, hogy mondjuk egy nagyon ki akarnám hegyezni mondjuk sportra a dolgot, és mondjuk versenyezni szeretnék, és én előtte, tehát 2 heteket tart, amíg rendbe jövök. Tehát, hogy ezt szoktam mondani, hogy ilyen nincsen. Tehát a fiataloknak, hogy ezt próbálják meg, azt megérteni, hogy ezt nem csináljuk. Tehát aktívan sportolsz, nem iszol alkoholt, mi az, amit még konkrétan teszel? Inkább azt mondom, hogy hol rontom el, az alváson. Tehát valójában ez nagyon-nagyon sok múlik az alváson, és az elsősorban az érzelmi nehézségek miatt az például az utóbbi mondjuk időszakban az rosszabb. És azt kifejezetten azt érzem. Tehát az, hogyha megint csak hasonló, hogy egy sportolónak az optimális teljesítmény legyen, még nem a csúcs teljesítmény, hanem egy magas szintű, hosszan kihúzható teljesítmény, akkor iszonyan rendbe kell lenni az alvásának. Alvás, táplálkozás, mozgás, és a mozgásnak az összes formáját. Meg kell csinálni megterhelőt, kell csinálni olyat, ami a kitartásának jó. Egyébként a mikorunkban a séta, az nem futás, de ez is mindegy, mert ez is egy ilyen hosszú dolog, hogy mit kell csinálni. Elég jó ki van logiázva, hogy ezekkel elég messzire el lehet jutni. Ez a fizikai rész, hogy százalékosan hol vagyok, azt mondanám, hogy én azt gondolom, hogy 75 körül, az valahol az optimum, tehát hogy ennél többet már nagyon nehéz lenne úgy csinálni, hogy valamilyen nagyon nagyobb árat ne fizessek érte. Például túl sok energiát kéne a táplálkozással kapcsolatos gondolkodásba tenni. Egyébként ez is egy szokás. Mindenki iszonyan el van azzal foglalva, hogy mit eszik, és ha ez vezetne az egészséghez, akkor ez megjelenne ilyen nagyon jó egészségstatisztikákban, de nem az jelenik meg, hanem egész más jelenik meg. De hogyha kimész a strandra egy júliusi délelőtt, akkor lehet látni, hogy átlagosan az emberek hogyan vannak, és általában nincsenek olyan állapotban. Tehát, hogy rengeteg ilyen koncepció van, meg túlsúlyosak, vagy egyszerűen csak simán alul terheltek. Tehát azt veszem észre, hogyha ilyen ezeket amiket az elején kérdezte, hogy milyen dimenziók, mert el tud-e csinálni mindenféle gyakorlatokat, akkor nem fogja tudni megcsinálni, el fog bukni ezeken a teszteken. Nem tud elszaladni 1 kilométert, mert hogy egyszerűen nem tud elszaladni 200 métert se. Tehát a fizikai tartályod olyan 75 körül azt van. Gondolom, hogy az olyan százas skálán. Igen, amikor itt arról van szó, hogy mondjuk nem tudom én, lesz egy Masters verseny szeptember, akkor mit csinálnék, hogy akkor most arra nagyon valahogy, hogy fölkészüljek, akkor már nem sokat. Valószínűleg ugyanezt, mint amit eddig, és akkor ez ennyi. És tegyük hozzá, hogy most 55 éves vagy, ugye? Most voltam, igen. Szuper. Értelmi tartály. Ott is azzal kezdem, mit rontok el. Sokkal több videót nézek, mint amennyit olvasok. Én egy nagyon olvasós ember voltam, és rengeteget olvastam, és ahogy ez egyre több podcast, de most nem akarom mondani, hogy a podcastek rontották, mert ott vannak értelmesek, ahol egyre több videót néztem, ott ezt éreztem azt, hogy az értelemnek nem jó, és akkor vissza kell térnem az olvasáshoz. Rengeteg mindennel lehet rongálni, és javítani ezt az értelmi dolgot. Azt hiszem, hogy egyébként az olvasás és az írás, de tényleges írás, tehát hogy fogjuk a ceruzát és a papírra
És nem a billentyűzetet püföljük. Nem, az egy másik mozgás egyébként. Írás-olvasással rengeteg mindent lehet csinálni, de például az értelmes beszélgetés is nagyon sokat hoz ki. Nagyon sokat hozzátesz az értelmi tartályhoz az ügyfeleimmel való beszélgetés, az valami végtelenül kielégítő. Tehát, hogy azzal, hogy nekem gondolkozni kell, azzal, hogy rá kell éreznem egy csomó mindenre, az nagyon-nagyon fejleszti ezt az egészet. Egyébként érdekes, hogy függ össze a fizikai tartállyal. Így biztos kéne meditálni, hogy mind a kettőnek jót tesz, én nem tudok, de azt észrevettem, hogyha mondjuk például az ügyféle való beszélgetés előtt, után elmegyek edzeni, ott mindig az nagyon klassz, az teljesen meditatív szokott lenni. Tehát, hogy ilyet tudok csinálni. Az például ilyen szempontból az edzés, miközben magamban beszélek, az biztos, hogy tölt, vagy megőrültem, azt nem tudom még megállapítani, de azt szerintem tölti az értelmi tartályt. Értelmes beszélgetés, át kell gondolni, amikor valaki valamit mond. Ez így nagyjából hol tart szerinted? Nem tudom megítélni. 50 fölött van. Tehát azt tudom, hogy nem hűltem el. Nem tudom, hogy ez egy minimum cél, de ez is már egy nagy klassság. Én azt gondolom, hogy csomó minden tök jól megy, meg ezek a visszajelzések jönnek, ennek nagyon örülök. Ez valahol van egy ilyen normál értelmi képesség. Nem érzem azt, amit érzek egyébként, volt már olyan haverom is, hogy látom, hogy így egyszerűen ezt nem tudja észre felfogni, és itt megállt. Általában egyébként érzelmi korlátja van az ő felfogásának, tehát hogy nem debil, csak ilyen pseudo-debil, de hogy így érzem azt, hogy ehhez nincsen elég értelmi kapacitása. Vagy, ha például újra és újra elmondja azt, amit már 3 éve, az is baj. Érzelmi tartály? Ott olyan sok töltést kapok, azt tudom mondani, elsősorban most eszembe jut a közvetlen családi környezet jut eszembe, azon belül is nyilván a 2 gyerek, akik ugye most nekem 20 és 24 évesek, és nőnek fel, ezért így közvetlenül már nem annyira, de egyszerűen azt vettem észre, hogy a rájuk való gondolás, vagy fölidézése bárminek az valami elképesztő, minden alkalommal valami elképesztő érzelmi töltetet ad. És ebből kiderül egyébként, hogy ami kapcsolatban sérült meg, az kapcsolatban is tud meggyógyulni. Az nekem világos, hogy a gyerekekkel való viszony, azért is iszonyú jót tett magának a házasságnak is, tehát hogy ez egy ilyen fura dolog, hogy ezek így összefüggésben vannak. Az nagyon-nagyon sokat ad. Egyébként vagyunk olyan viszonyban, hogy nem csak gondolni kerül, mert időnként mindenféle interakciók zajlanak, nem csak akkor, amikor pénzt kérnek, hanem amikor mindenféléket mondanak, és azok mind-mind szuper kielégítőek. Az nagyon-nagyon magas. Úgy, hogy ugye sosincs olyan, hogy valami nem meríteni ezt a dolgot, az meríti az, hogy közben ilyen érzelmi életfeladatok vannak, amivel el vagyok foglalva. A szüleim 80-as évek végén, 90-es években vannak. Az egy dolog, ami az van, hogy ugye, ahogy az én pszichológusomnak ide mondta, hogy ez egy ilyen nehéz helyzet, mert középen vagyok, mert hogy a szülők esnek le a lábukra, a gyerekek megállnak rá a lábukra. És akkor ott középen van egy ilyen középgeneráció, akinek mind a kettőt érzelmileg föl kell fognia. Ezzel rettentesen sokat küzdök, ez nagyon ilyen szempontból meríti, és ez nehezíti a dolgot, de közben ilyen nagyon-nagyon erős támogatásokat kapok. Úgy érzem mindenhonnan. Nem tudom ezt jobban kifejezni. Elsősorban a közvetlen környezetemben. Ahogy még a hangod is kicsit megváltozott, azt érezted? Nem figyeltem, de nekem ez nagyon könnyű, mert azt gondoltam, hogy ha színésznek kéne lennem és parancsra kéne bőgni, akkor nekem ez nagyon könnyű, mert föl kell idézném valamelyik gyereknek valamelyik dolgát, és akkor az nagyon könnyedén megy. Egyébként ezen ők rendesen sokat gúnyolódnak. Nyilván. Oké, tehát fizikai tartály, értelmi, érzelmi. Mi helyzet a szociális tartályoddal? Ott egy furcsa változás zajlott le, ahol sokkal kevesebb külső kapcsolatom lett, mint voltam. Tulajdonképp van a családom, abból az ilyen szűkebb, tágabb mindenféle. Ez is már önmagában elég megterhelő, mert unokatesók, meg mindenféle, de egyébként ez egy viszonylag nagy család, meg szülők, meg minden, és vannak ügyfelek, és utána pedig meg is állt a dolog. Tehát, hogy kevesebb lett a barát, de azok értékesebbek lettek, eltűntek emberek az életemből ilyen mágikusan, ha úgy tetszik, és ezen egy ideig kínlódtam, aztán rájöttem, hogy elkezdtem azon gondolkodni, hogy mit veszítettem, és furcsa, hogy múltbeli dolgokat veszítettem el, de jövőbelit nem, hiszen nem volt jövője ennek a viszonynak. És ez az egész a legkülső pedig az, hogy társadalmi van, ott pedig abban én nem tettem bele nagyon energiát. Abban most teszünk. Abban most éppen teszünk. Arra koncentráltam, hogy ezek a részek menjek, tehát ez az én és az én közvetlen környezetem. És mindig, amikor azt mondom, hogy ez én, ez nem olyan önzően énezni, és az a válasz, hogy mindenkitől azt kérem, hogy annyira legyen önző, hogy adni tudjon. Tehát, hogy ez akkor nem önzés? És válasz, de igen, persze, hogy az. De hogy nem azért, nem öncélúlag önzés, hanem felvilágosult önzés, hiszen akkor, ha te magadnak van egy csomó érzelmi energiát, az akkor könnyedén tudsz. Akkor tudsz igazából adni. Hogy ezt egyszer olvastam, hogyha akarok neked adni 6 narancsot, de ha nekem nincs, akkor én itt állok, és akarok adni narancsokat, csak nem tudok adni. Ebben az is benne van, hogy kapni is tudsz? Azt hiszem, hogy ez sokkal nehezebb volt régen, most már sokkal jobb.
Sokkal jobb. Egyébként ez is ugyan a gyerekekhez kapcsolódik. Egyébként a pszichológus azt mondta, mondott egy olyan mondatot, amire azt mondta, hogy ezt talán pszichológusként nem is mondhatom, de azt mondta, hogy észrevette, hogy a maga gyerekei meggyógyították magát. És akkor mondtam, hogy igen, azt észrevettem. Például tőlük korlátlanul el tudok fogadni bármit, amit csinálnak valójában. Tehát, hogy az könnyű. De azt hiszem, hogy erről talán a feleségemet kéne megkérdezni. De szerintem ő is már azt gondolja. Tehát, hogy ez régen sokkal nehezebb volt. Nem akarok ebben mélyen belemenni, de nyilván sokkal nehezebb volt. Az anyagiakra, mert nyilván az a következő kérdés, az van, hogy egy csomó mindennel rendelkezem. Tehát nincs olyan az életemben, amit igazából ne tudnék megcsinálni. Az azt jelenti, hogy végtelen például pénzem van, de az a válasz, hogy nem, ott állandó frusztráció van, de szerintem az a helyes. Ez olyan, mintha akkor táplálkozol, hogyha egy pici éhséged mindig marad, meg csomót vagy éhes, akkor te jól táplálkozol. Ha mindig jól lakott vagy, akkor bajba vagy fizikailag, és ugyanezt szerintem igaz anyagilag. Hogyha szinte nincs korlát, és azt veszel, amit akarsz, akkor bajba vagy. Ez nincsen, ez ami egészen mágikusan intéződik egyébként, hogy mindig jönnek ügyfelek, meg csoportok, mindezek maguktól történnek, és világosabb, mindig jön mindenféle üzletfejlesztő ajánlat felé, hogy akkor így lesz több ügyfelem, meg úgy lesz több. Nem tudom én mi, ezekre eddig következetesen nemet mondtam, mondjuk ez 20 éve van ez, amit én most csinálok, akkor nekem éhen kellett volna halni, hogyha ez lett volna szükséges ahhoz, hogy én jól éljek. És akkor az van, hogy szerintem az tök jól megy. Ügyfeleim mindegyike lényegesen pénzesebb, mint én. De az tök jó. Szerintem hozzuk itt be a hallgatóink felé, hogy ugye a te édesapád, ő egy ismert ember, ő Egri János, igen. Tévés műsorvezető, jégkorongozó, hogy az ő fiaként hogyan hat ez rád? Ez a fajta, mármint az ő ismertsége, az ő hírneve, talán mondhatjuk így? Hogy az ő szociális tartályának a töltöttsége? Ez egy jó kérdés, mert ez egy nagy apa-fiú vita volt közöttünk mindig, és ő még mindig a papám nem tud arra leszólni, hogy a sikert ő nagyon nagyra tartsa, és én ezért gondolom azt, hogy sokok volt az, hogy én elindultam, hogy ezt éreztem, hogy ez önmagában marhaság. Tehát, hogyha valakinek van egy valamilyen státusza, vagy sportsiker, vagy bármi, akkor attól azt ne tekintsük akkor még önmagába való nagyon nagy értéknek. És azt hiszem, hogy részben az ilyen vele való vitákból jutottam el oda először is, hogy a hírnévnek az árát én elkezdtem látni részben az ő életén. És azóta az ilyen nagyon top szerep ügyfeleknél látom, hogy ennek óriási ára van, hogy talán erre nem érdemes annyira törekedni. Itt lett egy ilyen, nem tudom, hogy ez lázadás se, tehát, hogy van, amiben követed, valamit meg ellenkezőjét csinálod. Így van. És azt hiszem, hogy a követés az élsportra vonatkozik, és az ellenkezés az pedig arra, hogy a sikert és a hírnevet, amit azt hiszem, hogy nagyon értékelt, és el is jutott egy csomó valamire, azt én nem látom olyan különösebben értékesnek. Én teljesen mást gondolok erről. És ha már a gyerekek megint szóba kerülnek, az, hogy én nem mindenféle karriert építettem, és nem ezen a hierarchiában, a társadalmi hierarchiában ilyen előre mászásra gondoltam, hanem én ilyen pelenkázós apuka voltam, és akkor ezt egy kicsit ő cikizte, és ezt én tudtam, hogy ezt neki az ő világlátásával cikiznie kell, viszont most, amikor már a gyerekek fölnőttek, most azt mondja, hogy most már látja, hogy ennek mi volt az értelme. Tehát, hogy nem tudom, mi lett volna, hiszen az a pénz, meg nem tudom, meg státusz, amit én nem kerestem meg, az most nem hiányzik. Tehát, hogy valószínűleg fölöslegesen csináltam volna. Gondolkozhatnék azon, hogy akkor viszont nem töltöttem annyi időt vagy jóságot, amikor még kicsik voltam, mert most már nem lehet. Szóval, hogy most már így utólag azt hiszem, hogy ezt ő megértette, hogy miért ezt a cserét csináltam. Neki erre szerintem nem, ő egy másik korban volt, és pont most gondolkoztam azon, hogy ez neki miért volt ilyen fontos, és azt hiszem, hogy ez az ő saját neveltetéséből, gyerekkorából, történelmi tapasztalatából jött egy ilyen, hogy bizony ezt, hogy akkor lesz jó, hogyha az ember itt van ezen a pozíción. Szerintem meg egyébként nem. Egyébként, hogyha akár a kortársait, akár az őket követő ilyen nagyon nagy hírnévvel, vagy média nyilvánosságot kapó embereknek az életét nézzük, akkor én nem látom, hogy ez lenne a boldogság útja. 6. tartály, libidális tartály, az hogy ez? Hát itt őrületes, nem tudom, melyik részleteket kéne elmondanom. Csak amit szeretném az van, hogy most a teremtőerő részét fogom elmondani. Itt észre kellett vegyem, ugye azt mondtam, hogy ha az öröm bizonyos szempontból eltűnik, akkor az baj, és ez most van egy tök aggasztó helyzet az életemben, ami ezt a részét teljesen lemerítette. És az van, hogy azt vettem észre, hogy például nem tudom, nagyon szerettünk mindig hajózni, és tehát ugye azt szoktam mondani, nem akkor van problémád, amikor rosszul érzed magadat, amikor egy kellemetlen feladat van, hanem hogy amikor a téged töltő hobbik sem érdekelnek annyira, akkor van baj. Szerettünk hajózni, és most azt vettem észre, hogy egy szezonat már a múlt szezonban is, meg most is, még eddig 2-szer voltunk hajózni.
Tehát normálisan, úgy tudom, ezelőtt 10 évvel, akkor itt már, nem tudom, június elejére már legalább mentünk 20 kört. Összesen 2. Hát az nagyon kevés. És az van, hogy ha már ezek nem okoznak akkor örömöt, akkor gond van, és akkor, de egyébként én speciál tudom, hogy hol van. Tehát, hogy itt azt tudom azt megcsinálni, amit én csinálnék egy ügyfelem, hogy oké, ez eltűnt, hol tűnt el, ezt eléggé világosan lehet látni. Szerintem idén egyébként azon túl leszek, és akkor egy picit jobb lesz a helyzet. Tehát azt most, azt se gondolom 50 alattnak, de azt tenném a legkevesebbre. Tehát, hogy oda kevés jutott, kevés maradt most az utóbbi időben. Akkor, hogyha te lennél most saját magad ügyfele, akkor ezt tanácsolnád magadnak? Aggodalom egyébként, ami nagyon elviszi. Rettenetesen aggódom. Ez egyébként a gyerekekhez kapcsolódó dolog, amit nem szeretnék most ennyire kifejteni, de a gyerekekkel aggódom, az például ez rettenetesen el tudja ezt vinni. Azt gondolom, hogy egy kicsit elrendeződne egy csomó, minden akkor jobb lenne. Meg gondolom az érzelmi tartályt is akár tudja csökkenteni az aggodalom. Igen, az egy nagyon költséges érzelem. Olyannyira, hogy szerintem amennyire ezt én tudom, hogy ez ilyen krónikus aggodalmakat, és meg azok már ilyen enyhébb fokú pszichés zavaroknak tekintik mostanában. Tehát, hogy valaki ilyen krónikusan mindenem mindig parázik, az baj. Tehát, hogy körülbelül így van. Nem érzem lemerültnek a dolgot, ezt onnan tudom, hogy például még mindig marad idő a fizikaira. Tehát ez is nekem az egyik ilyen lakmusz, hogy van erőm lemenni edzést, ami fél 8-kor kezdődik, és már volt egyszer-kétszer olyan, hogy egyszerűen azt éreztem, hogy nincs bennem annyi. Ez régen nem volt soha, most már ide is eljutottunk, de azért többnyire sikerül. Tehát, hogy addig nincs nagy gond. Rengeteg szuper dolgot elmondtál nekünk itt a 6 tartályról, meg az életenergia rendszerről, modellről, hogyha csak 3 dolgot emelhetnél ki a hallgatóinknak. A 3 legerősebbet, amit megtanultál a saját életed alapján, az ügyfeleid életéből, akkor mi lenne az a 3? Ha ezt magát a tartálymezetet nézzük, akkor annyit, hogy szerintem tartályokon belül is vannak rossz és drága cserék. Tehát, hogyha mondjuk az anyagi tartályt nézzük, ennyi pénzért autót venni marhaság, mert ennek az ára az, hogy ezt nekem meg is kell keresni, és pedig rengeteg figyelmet fogok áldozni. Tehát az, hogy tartományokon belül, magán a tartományon belül nagyon rossz cserék vannak, és a tartályok között nagyon rossz cserék vannak. Tehát nem tudok olyan sok pénzt összeszedni, hogy mondjuk az érzelmi tartályommal gond legyen. Hogyha az érzelmileg mondja, nekem van egy rossz érzelmi éhségem, és emiatt túlsúlyom van, nem tudok annyit tenni, mivel fogja foltozni az én érzelmi bajomat. Ezek az ilyen konverziós tünetek, vagy amik így, oké, ez egyik. A másik, hogy mostában gyakran mondják azt, hogy hát ez mi az, ami pszichés eredetű, pszichoszomatikus. De hát egyrészt pszichoszomatikus, másrészt szomatopszichikus, tehát a testünk is hatással van az összes többire. Tehát az, hogy ezt értsük meg, hogy ez egy rendszer. Nincs olyan, hogy én elég sok zöld löttyöt iszok reggelente, és akkor az nekem meg fogja oldani a többi gondomat, hanem ez egy ahogy az én testem hat arra, hogy hogyan érzem magamat, az, hogy hogyan érzem magamat, az hat a testem, ez egy rendszer. Ez valahogy az, hogy ezt tessék rendszerben nézni, ezt mondanám. És az ilyen vannak ezek a társam által befolyásolt rossz cserék, azokat szinten felejtsük el, és foglalkozunk azzal, ami egyébként belülről fakadó jó csere. Valami, és nem tudom, hogy volt-e 3, vagy kéne még valami nagyon okosat most még mondani harmadikra. Ez 3 nagyon okos volt, úgyhogy köszönöm szépen. Úgyhogy mindjárt rá is kanyarodunk a villámkérdésekre. Előtte gyorsan elmondom a hallgatóinknak, hogy András rendszere nagyon szuper, én nagyon szeretem, és mellette ugye karizmatrénerként, karizmatikus kommunikációval foglalkozó szakemberként nemrég kidolgoztam egy karizma tesztet, amit hogyha te is kitöltesz, akkor egy konkrét visszajelzést fogsz kapni arról, hogy te mennyire vagy most karizmatikus, mennyire tudsz hatni másokra. Ez egy teljesen ingyenes teszt. Menj fel a karizma.hu/teszt oldalra, tehát karizma.hu/teszt, és töltsd ki, és érkezik majd az eredmény. No, akkor villámkérdések, villámválaszok. Mi az, amiről sokan nem gondolnák, de számodra kihívást jelent? Például lemenni edzésre. Minden alkalommal nehéz. Ezt mindenki félérti. Azt hiszik, hogy hát ez neki könnyen megy, és könnyű, és egyébként miután nagyon sokszor, sem minden nap van, és nagy élvezetet is ad, meg nagy örömöt is ad, mindenféle, nagyon klassz, azt gondolják, hogy könnyű. Nem, mindig van egy pont, amikor van egy ilyen kis ördög, hogy nem muszáj. Mi a te szuper képességed? Itt befolyásolódik az, hogy a hosszú terápia alatt mi az, amit nekem folytatólagosan a terapeutám mondott, és nem tudom, hogy ez az-e, de neki elhiszem, és már utána magamivel tettem, és azt mondta, hogy ez egy struktúralátás. Hogy van ennek a dolognak egy rendszer, át lehet látni egy rendszert. Nem csak a manifestumot látjuk, hanem ennek van egy oka is vélhetőleg. Mi az a hiba, amit leggyakrabban el szoktál követni? Halogatás. Erre viszonylag könnyű válaszolni egyébként, mert ez nagyon durva. Mi a legnagyobb félelmed? Hát, hogy a hozzám közel állókkal olyan történik, ami engem jobban megvisel adott esetben, mint őket, és leginkább, igen, tulajdonképpen a gyerekek hosszú távú része. Ez tulajdonképpen. Mi az, amiben hiszel, és mások azt mondják rá, hogy ez őrültség?
Ez nagyon nehéz kérdés, mert sok dologra mondják, hogy őrültség, amit beszélek, és az van, hogy azt hiszem hogy vannak olyan modellek, amik szerintem kizárólagosan jól működnek, és vagy ezt csinálod, vagy azt csinálod, vagy ez az életfeladat, vagy az a feladat, vagy ez. És ezt én viszonylag mereven szoktam nézni, és mindig azt mondják, hogy jaj, de minden ember különböző, és lehet, hogy én egy kicsit pont másmilyen, és abban én ebben eléggé merev vagyok, és arra azt szokták mondani, hogy őrültség. Ebben én hiszek, hogy ez így működik. Például hiszek abba, hogy persze van közöttük egy csomó különbség, de hogyha egy kicsit távolabbról nézzük, és mi kinyitjuk a testünket, akkor ugyanott lesz a tüdőnk, a szívünk, ugyanúgy vannak összekötve. Igen, ez azt gondolom, hogy ez ennyire mereven univerzális, abban én valamennyire hiszek, és azt őrültségnek látják csomóan. Mit üzennél a 20 éves önmagadnak? Hamarabb kezdje a pszichoterápiát, azt biztosan mondanám, és sokkal hamarabb vállal gyereket. Ne akkor, amikor valahogy már úgy alakul, hanem még azelőtt. Mi az a szokás, ami legpozitívabb hatással van az életedre? A nagy terhelés, ami az izomzatot terheli. Tehát az abban nincs tréfa. Mikor sírtál utoljára, és miért? Tegnap volt apák napja, ugye? Egyedül voltam otthon, a gyerekek később jöttek, ott valami miatt tegnap. Hogy miért, azt nem tudom megmondani. Azt éreztem, hogy érzelmileg ki vagyok készülve, de nem rosszul, hanem csak úgy valami elönt, nem tudom, hogy miért. Aztán végül hazajött a film, és akkor nyakába borultam, és akkor meg azon zokogtam, mindegy, és akkor meg azért, mert iszonyú jól éreztem magam. Tehát, hogy ez tegnap. És végül az a kérdésem, hogy mi a legnagyobb álmod? Az majdnem olyan, mint amikor a szépségkirálynő a világbékét célozza. Tehát ott ilyen nagyon gyerekes álmok vannak. Leginkább egy olyan időskor, ahol én képes vagyok végignézni azt, hogy a hozzám közül állók hogyan boldogulnak az életben, és remélhetőleg jól boldogulnak. Van egy olyan, hogy én már elég öreg vagyok ahhoz, hogy ezeket mind végignézem, és kellően lazán, és azzal az iróniával, ami szerintem az életnek egy fontos része, tudom nézni, hogy hogyan csinálják az életüket. És végül hogyan lehet veled kapcsolatba lépni, hogyha valaki szeretne? Az van, hogy eddig mindig mindenki, aki komolyan gondolta, az megtalálta, azt hiszem általában a LinkedIn-en keresztül, más közösségi médiám nincs, egyébként sose volt. Tehát amikor szóba került, hogy ki az, aki nézi a közösségi médiát, tehát aki egyáltalán nézi, szerintem tök fölösleges. És az valahol így előbb-utóbb, igen, rákeres a névre, és akkor fog történni valami. András, köszönöm szépen, hogy eljöttél, és bízom benne, hogy a podcastünk által is minél többen megismerik az életenergia rendszeredet, és minél több életenergiájuk lesz. Én is köszönöm. Én nagyon sokat tanultam ebből a beszélgetésből, bízom benne, hogy te is, és ha szeretnél másik hasonlóan értékes Karizma Podcast epizódot megnézni, akkor kattints ide, a képernyő jobb felső sarkába, ez az, és már indul is, és ugye feliratkoztál már a YouTube csatornánkra.